Jó estét kívánok, köszöntöm nézőinket, szervusztok! Mozgalmas heten és még mozgalmasabb hétvégén vagyunk túl. Szombaton bejelentette lemondását Novák Katalin köztársasági elnök, illetve szintén egy Facebook poszton keresztül tudatta nyilvánossággal Varga Judit, hogy visszalép a közéleti pozíciótól, sőt nem indul a júniusi európai parlamenti választásokon sem, pedig a legutóbbi hírek alapján ő vezette volna a Fidesz listáját. Döntésüket mindketten az úgynevezett kegyelmi ügy kapcsán előállt helyzettel indokolták, nevezetesen, hogy kiderült, egy pedofil bűnsegédnek adott kegyelmet Novák Katalin köztársasági elnök asszony még a pápa látogatásakor, és miután ez az ügy napvilágot látott, előkerült Varga Judit felelőssége is, aki ezt igazságügyi miniszterként ellenjegyezte. Ezt követően a Fideszben sokáig hallgatásra próbálták kezelni a helyzetet, de végül Orbán Viktor csütörtökön egy videóüzenetben üzente meg, a pedofiloknak nincs bocsánat, nincs kegyelem, pontosabban ezt a szót használta Orbán Viktor, amivel egyértelmű üzent is Novák Katalinnak, aki ekkor éppen Dohába tartott, majd aztán Dohából visszaérkezett Budapestre, és végül, ahogy már mondtam, szombat délután beadta a lemondását. Itt tartunk most, és amikor ezt az adást készítettük, amiben beszámoltunk a köztársasági elnök asszony lelépéséről, akkor érkezett egy Facebook posztban Varga Judit ex-férjének egy bejelentése. Magyar Péter akkor így fogalmazott: egy percig sem akarok olyan rendszer részese lenni, amelyben az igazi felelősök nők szoknyája mögé bújnak, ahol Tónik, Ádámok és Barbarák vígan röhöghetnek a markukba, miközben gondolkodás nélkül feláldozzák azokat, akik ellentétben velük soha nem a saját anyagi érdekeikért, hanem a hazájuk érdekében és honfitársaikért dolgoztak. Ez volt az első bejelentése Magyar Péternek, ezt követően egyébként a mai nap folyamán egy újabb Facebookos üzenetben tudatta nyilvánossággal, hogy tökéletesen tisztában van azzal, hogy mi várhat rá a következő napokban és hetekben. És ez bizonyítja az is, hogy ma este ő itt ül a stúdióban, és vállalta azt, hogy először megszólal a magyar nyilvánosság előtt az üggyel kapcsolatban, úgyhogy köszöntöm is őt. Szervusz Péter, köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Jó estét, szervusz! Kezdjük azzal, hogy ebben a bejelentésedben igazából te távoztál az összes olyan hivatali, vagy pontosabban állami tisztségettől, amely cégekben vagy felügyelőbizottságokban ért volna téged. Milyen reakciókat kaptál erre a döntésedre fideszes körökből? Nem kaptam reakciókat. Senki nem jelezte neked azt, hogy Péter, szükségünk van rád, senki nem mondta azt, hogy Péter, maradj velünk? Nem. Magát egyébként a döntésedet, amikor ezt kitetted, és hát igen hosszan indokoltad, hogy milyen problémákat láttál az elmúlt napokban kialakult kormányzati döntések kapcsán, hogyan értékelte a környezeted? Hogy kitöttem a Facebook posztot. Pár emberrel beszéltem előtte, mindenki óvaintett tőle. Barátok, család, ismerősök, jobboldaliak főleg. De ha őszinte akarok lenni, akkor sem a lemondás, sem a Facebook poszt, sem annak a tartalma nem új. Tehát én ezzel már nagyon régóta gondolkodom. Hogy ezt miért most léptem meg, annak nyilván oka van, erre is próbáltam magyarázatot adni a mai bejegyzésemben. Nyilván ezt nem tehettem meg addig, amíg a volt feleségem ennek a rendszernek a tagja, illetve ennek valamilyen tisztségviselője, és indul egy választáson. Ezt családokok miatt nem tehetem meg. Másrészt azért ennek több oka is volt, leírtam, személyes problémáim is vannak ezzel, nyilván nagyon sok barátomat elveszítem. Nem érdekelnek az állások, tehát hogy azokról le kellett mondanom, és ezzel mondjuk nekem anyagi károm keletkezik, szerintem ez nem egy probléma, meg fog tudni élni a piacról, ahogy korábban is meg tudtam élni, ahogy sokan megtudnak, hogy meg kell nekik élniük. De nyilván én ebben a rendszerben, ebben a társaságban nagyon régóta benne vagyok, és hogy egy kicsit talán ezt megvilágítsam, elmondanám, hogy honnan jöttem, és hogy miért volt nekem nagyon nehéz meglépni ezt, amit megléptem, és hogy miért volt egy utolsó lehetőség, hogy ezt meglépem tulajdonképpen. Én 2002-ben az egyetemen, amikor végeztem, és jó barátságba kerültem Gulyás Gergellyel, mi 2002-ben az első fordulós vereség után ott ültünk a miniszterelnök mögött a testnevelési főiskolán a híres egyetemi beszédén. Wow. Teljesen véletlenül kerültünk oda, mint 100 000 ember közül egy páran, és én onnantól fogva beléptem a Fideszbe, és családi indítatásból is én mindig a nemzeti oldalon voltam. Tehát nekem a keresztapám Mádl Ferenc, a nemzeti oldal első köztársasági elnöke, a nagyapám Erős Pál. 2006-ban Gulyás Gergővel közösen próbáltunk segíteni az akkori rendőri túlkapások sérültjeinek, áldozatainak. Én magam egy napos ügyvédjelöltként, egy friss ügyvédjelölti igazolvánnyal hoztam ki börtönből embereket,
barátaimat, akiket sok mással együtt előzetes letartóztatásba akartak helyezni. Képviseltük édesapámmal sérülteket, akiknek kilőtték a szemét. Én akkor ügyvédjelöltként, párnaposként fegyelmit kaptam Bánáti Jánostól, az akkori ügyvédi kamara elnökétől, mert nyilatkozni mertem az Indexnek a folyamatban lévő ügyekről, és érdekes módon előkapartak egy 70-es évekbeli kamarai állásfoglalást, hogy ügyvédjelölt folyamatban lévő ügyekről nem nyilatkozhat. Utána Gulyás Gergővel mi közösen jelentettük be a Kossuth téren tüntetéseket, az akkor egyébként hónapokig körbe kordonozott Kossuth téren. Ugye műveleti területnek nyilvánították. Mindezeket csak azért mondom el, hogy én ízig-vérig be vagyok kötve ebbe az oldalba. Hát több mint 2 évtizedes politikai kötődést számoltál most fel, igazából ezt akarod kimondani. Igen, baráti és politikai. Remélem, hogy nem számoltam föl minden kötődést, és én hiszek abban, hogy aki igazán mögé néz a barátaim közül, az én mondandómnak, az megérti ennek a lényegét, és nem. Gulyás Gergely barátod között mondhatod? Te barátaid között tudod? Eddig annak tudtam, igen. Utoljára december karácsony körül beszéltünk Gergővel. Bocs, akkor mielőtt ezt a döntésedet meghoztad volna, nem egyeztettél vele? Nem. Nem is tájékoztatod, hogy ilyesmi lépésre készülsz? Nem. Hazudnék, ha azt mondanám, hogy én nem voltam mindig egy rendszerkritikus elem. Független attól, hogy ki volt a feleségem, független attól, hogy én milyen pozíciókat töltöttem be, akik engem ismernek, és nyilván engem nagyon sokan ismernek, és én is sokakat ismerek ebben a rendszerben. Mindig tudták, hogy én egy kritikus elem vagyok, tehát én belül, kifele soha, nyilván ez egy játékszabály, de befele én kritikus voltam nagyon sok kérdésben, egyetemek alapítványba, szervezésébe. Ezzel nem értettél egyet? Én nagyon sok mindennel nem értettem egyet, és ezeket mi megvitattuk, és ezek jók voltak, ezek baráti beszélgetések voltak. Azt mondod, hogy mi? Akkor kikre gondolsz? Tehát ebben van-e kormányzati tisztséget viselő személy például? Persze van. Hát ezek nyilván a fiatalabb generációra gondolok, akikkel mi egy társaság voltunk, egy társaság még ők most is. Orbán Balázs, Gulyás Gergely, sokan mások. Tehát én mindig kifejeztem a nem tetszésemet, amikor úgy éreztem, hogy nem jó irányba mennek a dolgok. Nyilván ebben a gazdasági dolgok is benne voltak, nyilván amikre utaltam a Facebook bejegyzésembe is, oligarchák, stb. Ezeket én mindig elmondtam. Néha kaptam rá választ, néha egy mosolyt kaptam rá, de jó volt ezeket megbeszélni, viszont soha kifele nem beszéltem. És azt gondolom, hogy ez így helyes, tehát a Fidesz azért van itt, ahol van, mert van egy Véd- és Dac-szövetség, és ezt másképp nem is lehet csinálni. Csak szép lassan elértünk egy olyan szintre, ahol azt gondolom, hogy mindannak ellenére, hogy egyébként jó irányba megy egy csomó minden az országban, mindannak ellenére, hogy én soha nem leszek a másik oldalon. Ez a családom, ez a kötődésem, ez a szocializációm. Azt ki kell mondani most már, hogy ez így nem mehet tovább. Tehát, hogyha nem akarjuk azt, hogy a mi gyerekeink mondjuk egy családi részvénytársaságban nőjenek föl, mint Magyarország, akkor érdemes ezen változtatni. És voltak arra irány... Azt mondtad, hogy családi részvénytársaság, ez lehet más, mint az Orbán családi részvénytársaság, amire utaltál? Biztos lehet. Biztos lehet. De a lényeg az, hogy bizonyos dolgokat ki kell most már mondani, én úgy gondolom, és eddig ezt nyilván nem mondhattam ki, és értem a kritikát, ami felém árad esetleg a baloldalról, meg olvasok kommenteket, hogy miért most, és én ennek haszonélvezője voltam, olvasom a jobb oldalt, hogy én oda csinálok, ahol eddig enni kaptam. Én azt gondolom, hogy ezen ez túlmutat ez a dolog. Tehát egy kicsit gondolkozzunk távlatosan, és nyilván ez az utolsó lökés volt, ami most a hétvégén történt, vagy a múlt héten történt, és ahogy történt, az adta nekem meg a végső lökést, hogy ez így nem mehet tovább. Erről mindjárt beszélünk majd részletekben menően is, de úgy fogalmaztál, úgy, hogy pontosan tudod azt, hogy a Fidesznek igazából a megkülönböztetett ereje minden más vetétársával szemben az volt, hogy belül rendkívül fegyelmezetten viselkedtek a belső tagok, a körülötte lévő emberek, és így tovább. Tehát, hogy ez egy fegyelmezett, kifelé egyébként nem pofázó közösség. De közben nyilvánvalóan ez is egy gátja annak, hogy bármifajta belső megújulás, vagy bármifajta kritikának a beépítése meg tudjon történni, amit te most hiányolsz. Ezt az ellentmondást hogy tudod feloldani? Én pont azt szerettem volna még elmondani, hogy mutatkozott arra esély, hogy egy olyan generáció lesz a Fideszen belül kormányzati tapasztalattal, akik egy idő után átveszik az irányítást, nyilván idővel,
és ott más lesz. Tehát például amiért az én volt feleségem belépett ebbe a kormányba, még államtitkárként, vagy később miniszterként, az az volt, hogy Gulyás Gergelyre felkértem, mi ugye baráti viszonyban voltunk, megbíztunk egymásba pár másik emberrel is, és ő oda dolgozni ment. Ő de nem a saját javát, vagy a saját érdekét érvényesíteni ment a kormányba, hanem a hazáért dolgozni, és erre büszke volt. És soha egy fillért nem vett el a közösből. És mi azt láttuk, hogy erre van esély. Nem akarok álnaív lenni, és azt mondani, hogy reformkommunisták akartunk lenni, mert ez egy nagyon csúnya szó, és nem is igaz. De mutatkozott erre esély. És én azt látom, hogy például a most hétvégi lépés, vagy folyamat ennek például nagyon alávágott. Most ezzel igazából azt mondod, hogy Novák Katalin lemondása, vagy lemondatása, illetve Varga Judit lelépése, az nem pusztán csak arról szólt, hogy egy erkölcsileg igenis rendkívül elítélendő helyzet állt elő, hanem arról is, hogy van egy belső tisztogatás, aminek apropóul jól jött. Ez az ügy? Valahogy így. Én azt gondolom, nem tudom, hogy indult. Nyilván ezt senki nem tudja, majd beszélünk róla, hogy egyébként hogy zajlanak az ilyen kegyelmi ügyek, vagy mit tudunk ezekről. Nem állítom, hogy ez így indult, de apropónak biztos, hogy jó volt. Engem mélységesen felháborított, mint a nemzeti oldalhoz tartozó embert, mint egy jobboldali embert, ahogy a jobboldali sajtó Rogán Antal irányításával bánt a köztársasági elnökkel. Függetlenül attól, hogy milyen döntést hozott, hogy hibázott, nem hibázott, hol hibázott, mekkorát hibázott. Én azt gondolom, és ezt nem is értem, hogy egyébként a fideszes szavazók, vagy a jobboldali szavazók ezt hogy nyelik le, hogy egy címlapon a Magyar Nemzet páros lábbal beleszálljon Bájer Zsolt cikkében a köztársasági elnökben. Én azt gondolom, hogy egy köztársasági elnököt meg lehet kérni, hogy mondjon le, lehet neki tanácsolni, lehet vele beszélni, meg lehet vele vitatni a közvéleménykutatásokat, az opciókat, de az megengedhetetlen, hogy a saját jelöltem, a saját emberemmel így bánjunk. Mert ha vele így bánunk, akkor másokkal hogyan bánunk. Engem ez rettentően bántott, és nekem nagyon-nagyon árulkodó volt a botrány kirobbanása után a hallgatás. Tehát azért azt tudni kell, hogy ez a kommunikációs agytröszt, ez nem 2 emberből áll, nem 3-ból, és mindig vannak válaszok. Másik botrány, egyéb kommunikációk. Legritkább esetben van olyan, hogy 1 hétig hallgatnak, vagy majdnem 1 hétig hallgatnak. Ebben szándékoltságot látsz? Én biztos vagyok benne, hogy a Sándor Palota egyeztetett a Rogán-féle kommunikációs művekkel, és azt a tanácsot kapták, hogy hallgassanak, mert a botrány majd elül, vagy történik valami. Majd ugye nem történt semmi, és előálltak out of the blue az alaptörvény módosításával, és azzal ugye egyértelműen rátolták. Hát nem előálltak, Orbán Viktor állt elő, tehát egy személyben vette a nevére ezt. Nyilván odáig fokozódott a helyzet, hogy a miniszterelnöknek kellett ezzel előállni, vagy ezzel próbálták ugye tematizálni a közvéleményt, de addig nem történt semmi, és nyilván onnantól kényszerpályára állították a köztársasági elnököt, de ez még mind semmi, ettől még nem kell belerúgni nyilvánosan a köztársasági elnökbe, egy Magyar Nemzet cikkbe Bájer Zsoltól. Kit feltételezel felbújtóként Bájer Zsolt mögött, mert elég egyértelmű utalsz arra, hát hogy... Ez nem feltételezés, ez nyilvánvalóan, ezt mindenki tudja, és ezen nem állok egy titkot, hogy Rogán Antal irányítja a kormányzati kommunikációt, és az ő emberei. Ilyen szinten biztos, hogy ez Rogán Antal volt. Ezt azért nyilvánosságban eddig nem nagyon mondta ki kormányzathoz közel álló szereplő. Hát szerintem ezt ő se tagadja, hogyha megkérdezik, hogy neki mi a Meg feladat. lehet kérdezni, ugye ebben a stúdióban sajnos még nem fáradt el. Hát én arra azt tudom mondani, hogy az utolsó miniszteri MTI közleményt is Rogán Antal minisztériuma hagyja jóvá, és nem adhatja ki. 1-2 miniszter kivétel, de... Ki a kivétel a miniszterek között? Hát én azt gondolom, hogy például Gulyás Gergő biztos kivétel, biztos van még 1-2 kivétel. Pintér Sándor? Nem tudom, hogy Pintér Sándor szokott MT közleményeket kiadni, talán még Szijjártó Péter, de nem akarok butaságot mondani. Minden esetre ez egy központosított kommunikáció, amit megint lehet szeretni vagy nem szeretni, ez egy jól működő rendszer. De azt gondolom, hogy nem kell ezen túl sokat gondolni, hogy Kon kiállt mögött, és ez engem mélységesen felháborított. Csak akkor hadd értselek meg jól, mert szeretném, hogyha nem adnék semmit a szádba, tehát nyugodtan cáfold meg, hogyha rosszul rekonstruálom az eseményeket, de mint hogyha azt mondtad volna, vagy arra utaltál volna, hogy Rogán minisztériuma arra azt javasolta a Sándor Palotának, hogy ne menjenek előre, ne kommunikáljanak, várják meg, amíg erről az ügy, és ezzel párhuzamosan viszont rá majdnem 1 hétre viszont a miniszterelnök előállt ezzel az alaptörvény módosításos tervével, tehát mint hogyha arra utaltál volna ezzel a
leírásával az eseményeknek, hogy gyakorlatilag a Rogán minisztérium kijátszott egymás ellen a miniszterelnököt és Novák Katalint. Erre eszembe jut egy régi példa, ami... Erre utaltál, Péter? Megvilágítom a példámmal. És Egy egyszer igen vagy nem? Nem azt gondolom, hogy a miniszterelnököt játszotta ki és a Sándor Palotát egymás ellen, hanem azt gondolom, hogy lehet irányítani a folyamatokat. És például ugye készülnek felmérések, ezt mindenki tudja, hogy folyamatosan mérnek mindent. Nyilván egy ilyen ügyben extrém sok mérés keletkezett, extrém részletesen. Ki készíti ezeket a méréseket? Nézőpont Intézet, Századvég, annak az alvállalkozói. Igen. Kihez kerülnek ezek az elemzések először? Rogán Antalhoz. Milyen kérdéseket teszünk föl? Mit teszünk le az illetékesek elé? Szerintem ezzel nagyon sok mindent lehet befolyásolni. Ugye ma most jött ki egy nyilvános, most lett a Nézőpont Intézetnek a felmérése, amiben az volt, hogy 85% tudott a kegyelmi ügyről, 70-valahány százalék helyeselte a köztársaság elnök lemondását, stb. Nekem ezek érdekes számok például. Tehát ugye előtte kijöttek olyan felmérések, hogy 52% tudott erről az ügyről. Tehát azt gondolom, hogy nem mindegy, hogy ki mér és mit akar mérni. Nekem Rázágoston Sámuel gimnáziumi osztálytársam, jól ismerem, de hát azt mindenki tudja, hogy ezek az intézetek azt mérik, és nem csak ők, hanem mindenki, amit a megrendelő szeretne, vagy arra feletendálnak. Tehát nagyon nem mindegy. És amit a példa, amit akartam mondani, ez a hallgatás, nem hallgatás, és hogy hogyan lehet kommunikálni egy ilyen ügyben. Én üzentem is, és hogyha akár a Sándor Palota helyébe lettem volna, akár más helyébe, akkor amikor a botrány kirobban, nyilván nem ismerem a részleteket, hogy mit lehet kommunikálni, mit nem, akkor rögtön kiállok, magyarázatot adok, elnézést kérek, megnevezem a felelősöket, hogyha vannak egyébként alacsonyabb szinten, ha vannak magasabb szinten. És miért nem tett Novák Katalin? Ez egy jó kérdés, és erre szerettem volna, most már elmondom a példát, talán szóba is került volna. Ugye nálunk volt feleségemnél, volt egy pár olyan ügy, ami szerintem ráégett teljesen feleslegesen. Az egyik ilyen volt a lakásvásárlási ügyünk, amit a széles magyar sajtó úgy interpretált, mint valami óriási botrányt. Bocs, akkor a nézők kedvéért ezt fejtsük ki, tehát ugye arról van szó, hogy volt ez a Balaton ingatlan, amire ti csokot vettetek föl. Nem így kezdődött, a budai ingatlanvásárlásunkkal kezdődött, amikor megvettünk egy budai ingatlant, nagyrészt bankhitelből, és ez kijött a sajtóban, és ugye támadtak minket, hogy mennyire veszünk, miből veszünk, hogy kapunk ilyen hitelt, stb. Nem is ezért mondom, mert nem is érdekes, régen volt, és most már nincs is jelentősége. Erről az ingatlan vásárlásunkról 3 ember tudott: a miniszterelnök, Gulyás Gergely és Rogán Antal. Nekik Judit szólt erről. És ugye ez valamikor december környékén volt, január 31-éig kell vagyonnyilatkozatot tenni, és ugye szólt előre, hogy egy ilyen lesz, nem mintha ennek lenne jelentősége, de szólt. Január valahányadikán tört ki ez a botrány, és írta meg a Blik ezt, hogy mi vettünk egy ilyen lakást, és egy ilyen habos főcímmel tálalta. Felmerül az emberbe, hogy vajon honnan szerezte az információt a Blik, hiszen nem hiszem, hogy a földhivatalba tulajdoni lapokat kéregetnek le csak úgy random módon, és egyszer csak megtalálják Varga Judit nevét. Tehát kijött ez a hír, ami egyébként nem volt hír, és utána pár nap múlva kormányzati tiltás ellenére elkezdtünk erről kommunikálni. Először azt, és azért mondtam ezt az egész példát, mert az én volt feleségem azt az ukázt kapta Rogán Antaltól és a kormányzati agytrösztről, hogy nem kommunikálunk, nem emeljük föl a hírt. Pedig egy egyszerűen cáfolható, jogilag, hitelszerződéssel szépen levezethető, normális lakásvásárlás volt, mint ahogy egyébként bárki vásárolhat lakást. Az én Károly-kerti ingatlanomat betoltuk fedezetként, pótfedezetként, és kaptunk egy jelentős összegű bankhitelt, aminek a nagy része egyébként mindig megvan. Semmilyen hír nem lett volna, hogyha ezt az ember normálisan reagál a megkeresésre. De akkor miért nem tettetek így? Mert ez volt az utasítás. Tehát nem kérdeztetek vissza, hogy ne haragudjatok, gyerekek, most miért akarjátok, hogy egyébként a ti elmondásotok és narratívátok alapján védhető ügyben úgy tűnjünk föl, mint akiknek bármifajta takargatni valójuk? Én visszakérdeztem, de ugye nem én voltam a kormányzati szereplő, és itt egy elég kemény katonai rend van. És kommunikációban nincs az van, amit Rogán Antal mond. És megint csak azért mondom, hogy mi történt 3 nap múlva, vagy pár nap múlva, miközben az egész magyar sajtó tele volt ezzel, és ahogy mondtad, utána bejött a csok téma a balatoni nyaralónkkal, beszélhetünk egyébként arról is nyugodtan, mindenki megírta, a Telex, Telklub, ott lefotózták, bejöttek a ház, mindent csináltak, ezzel tele volt a magyar sajtó, ez ráégett a volt feleségemre, teljesen érthetetlen módon,
és utána pár nap múlva kitört a botrány abból, vagy kitört volna a botrány abból, hogy Rogán Antal új feleségének hány ezer hektár földet sikerült vásárolni, vagy sikerült majdnem, ugyan a botrány hatására az nem sikerült, de egy sokkal alacsonyabb szinten, mivel már megágyaztak, és mivel már a nézők belefáradtak ebbe. És ezzel csak azt mondom, hogy nem véletlenül irányítják esetleg úgy a dolgokat, ahogy irányítják. És nekem nagyon ez jutott eszembe. És ugye az egész onnan kanyarodott, hogy arra kérdeztél rá, hogy ez egy leszámolás-e vagy nem. Nem hiszem, hogy egy leszámolás, de ha az ember belegondol, és én fideszes szavazóként belegondolok, és szerintem érdemes több jobboldali embernek is belegondolnia, hogy jelenleg van a miniszterelnök, ami ugye a Fidesz naprendszerében a nap, és alatta vannak különböző szereplők, miniszterek, pártpolitikusok, képviselők, és hogyha azt nézzük, hogy ki az, aki lett volna mondjuk 2 héttel ezelőttig a potenciális utódja, vagy esetlegesen kik azok a legelismertebb politikusok, akik jobboldali nemzeti körökben magas népszerűséggel rendelkeznek, akkor 4 ilyet tudunk mondani. Az egyik Szijjártó Péter, a másik Gulyás Gergő, és volt még 2, az egyiket Novák Katalinnak hívták, a negyediket pedig Varga Juditnak. Ebből a 4-ből 2 kiesett. És hogyha egy másfajta csoportosítást végzünk, szerintem ezt is érdemes elvégezni, hogy kik azok, akik fiatalok, nyelveket beszélnek, és egyébként nem tartoznak bizonyos üzleti körökhöz, vagy nincsenek egyébként kétes anyagi és pénzügyi hátterű ügyei, akkor még jobban le tudjuk szűkíteni a kört, és ebből 2 kiesett. Lázár János soha nem is volt ebben a körben a te megítélésed szerint? Vagy ott volt, de ő már eljátszotta ezt az esélyt? Szerintem, én nem szeretnék Lázár Jánosról beszélni, de szerintem Lázár János jelenleg nincs ott ebben a körben. Részben erről ő is tehet, meg tesz is érte. Szerintem most is a belengedett visszavonulásával ő ezt tulajdonképpen deklarálta is, hogy önkéntes száműzetésbe vonul, majd meglátjuk, hogy tényleg így lesz, de ő nem volt potenciális, és nem is arról van szó, hogy most holnap valakinek Orbán Viktor helyébe kell lépni természetesen, csak nagyon nem mindegy, és ugye az elején mondtam, hogy miért léptünk be, vagy hát mondjuk ugye volt feleségem, miért lépett be, mi tényleg ezzel a körrel szerettünk volna együtt mozogni. És nekem például személy szerint azért fájt, hogy a sajtó rásütötte ezt a lakásügyet, aztán több más ügyet is, mert ezek teljesen védhető dolgok voltak, és hát össze sem lehet hasonlítani azokkal az ügyekkel, amik más kormánytagoknál, vagy nem kormányzati szereplőknél egyébként feltűnnek. Mindkettőről beszélünk, de akkor röviden zárjuk le ezt a Balatonhenyei, hogy jól mondom, ingatlannak az ügyét. Ugye itt arról volt a lényeg, hogy ti erre csokot vettetek föl, és ugye annak érdekében, hogy a csokot meg lehessen kapni, ott életvitelszerűen tartózkodni kell. Ti, ha jól tudom, azt jeleztétek a banknak, hogy egy 5 éves moratóriumot kértek, és utána fogjátok majd az életvitelszerű tartózkodást majd biztosítani abban az ingatlanban. Ez napvilágra került, és akkor végül egyébként utána a minisztérium azt a közleményt adta ki, hogy ti a csokot egy az egyben visszafizettétek. Ez korrekt leírása az eseménytörténetek? Van-e bármi más, ami kimaradt belőle? Hát annyi, hogy persze ezt is le lehetett volna az első pillanatban, ezt is el lehetett volna mondani, amikor a Telex megkereste a minisztériumot, de a minisztérium nem reagált felsőbb utasításra erre a megkeresésre, mert miért? Mert a Telexsel nem beszélünk. És amikor mi azt mondjuk, hogy de figyelj, nekünk... Ez teljes egészében ki van adva, tehát a Telexsel beszélni. Hát akkor ebben, tilos. én nem tudom, hogy egyébként tilos, egy biztos, hogy azért beszéltek, meg nyilatkoznak néha, hogyha megállítják őket, de akkor az volt a mondás, hogy ne nyilatkozz. Annak ellenére, hogy ez azért a mi életünkről szólt, a mi reputációnkról, nyilván az elsősorban volt feleségem reputációra, de a családéről is, hát a mi házunkat vették föl, a mi házunk szerepelt mindenhol, nem csak mi láttuk, a gyerekeink is látták, megkérdezték. De az egészből megint a valóság az volt, hogy mi 2018-ig Brüsszelben éltünk a családunkkal. Eszünkbe nem jutott, hogy az én volt feleségemnek valamikor politikai karrier elé kell, vagy lehet néznie. Akkor nehéz elhinni, azért elég tudatosan építette ő is a karrierét, és neked is azért igen korántól egészen jó beágyazottságod volt. Hát pedig ezt itt elhihetett, hogy mi lepődtünk meg a legjobban, amikor 2018 valamikor áprilisában Gulyás Gergely elhívott engem egy balatonfüredi presszóba a választások után, és megkérdezte, hogy elég erősnek érzem a házasságomat ahhoz, hogy a feleségemből államtitkár legyen, és hazaköltözzünk. Eszünkbe nem jutott ez előtte, hogy ez meg fog történni. Ő lett kért engedélyt arra, hogy Varga Judit? Ez nem engedély volt, ez vicces volt, ez vicc volt, igazából barátok voltunk, és nyilván én voltam itthon, a feleségem akkor nem volt itthon, vagy volt feleségem nem volt itthon, és akkor erről beszéltünk. De ezt csak azért mondom, hogy fel nem merült bennünk. Mi ezt a Balatonhenyei házat úgy építettük, hogy valamikor haza fogunk jönni Magyarországra, várhatóan 18 után, mert már kint voltunk akkor 9 évig,
és ott fogunk élni. Bármilyen hihetetlen lehet, azért lett az a ház olyan szép, azért raktunk bele mindent, az akkori összes megtakarításunkat, azért vettünk föl bankhitelt, azért vettük föl a csokkot, azért mentünk el az Ánkai iskolába megnézni, hogy milyen az az iskola, azért néztük meg a tihanyi lehetőségeket, hogy a gyerekeink melyik iskolába, vagy melyik óvodába fognak jönni, amikor hazajövünk. Ez volt. És nyilván ez a dolog megváltozott, amikor 2018-ban hazaköltöztünk, hiszen egy államtitkári feladatot, meg az én új munkámat nem lehetett Balatonhenyéről ellátni, ezért onnantól fogva igen, kértünk a használatbevételi engedély után egy a jogszabály alapján járó lehetőséggel éltünk, és kértünk egy mentesítést 5 évig, amiben közöltük, hogy ha 5 éven belül nem tudunk beköltözni, tehát nem úgy alakul az életünk, nem úgy alakult, akkor visszafizetjük a csokkot, és ezt a csokkot vissza is fizette kamatostól, ahogy a jogszabály előírja, volt feleség. Ezért kérdezem, hogy hogyha egyébként ezt jogilag kielégítően is rendeztétek el, morálisan fölmerül-e benned bármifajta rossz érzés amiatt, ahogy ez az eset egyébként általatok kezelésre került? Nem. Egy teljesen tiszta lelkiismerettel tudom mondani, és mindenki tudja a családunkban, mindenki tudja a baráti körünkben, hogy mi úgy terveztük, hogy oda megyünk. De szerintem ha a faluba is megkérdeznek embereket, akkor el fogják mondani. A kivitelező is, hogy hogyan építettük a családi házunkat, hogyan építettük a gyerekszobát. Jó. Tehát ez egy... Annyi egyébként most nem izgalmas ez a Balaton ingatlan, sokkal izgalmasabb témáink vannak. Menjünk vissza Novák Katalin személyéhez. Kinek állhatott még az érdekében az, hogy ő ne töltse be tovább a köztársasági elnöki tisztséget? Én nem hiszem, hogy bárkinek érdekében állt egyébként ez a jobb oldalon, hogy ne töltse be. Inkább az a kérdés, hogy hogyan alakult ki ez a helyzet. Hogyan alakult ki ez a helyzet, akkor mesélj erről. Én a konkrét ügyet nem tudom. Én azt tudom, hogy volt rálátásom, vagy hallomásból tudomásom, hogy ezek a kegyelmügyek hogyan zajlanak, és az biztos, hogy általában a kegyelmet azért gondatlanságból elkövetett bűncselekmények esetében szoktak adni különböző családi körülményekre tekintettel, illetve nyilván van egy-két politikailag érzékeny ügy. Ilyen volt nyilván a budaházi ügy, ezt mindenki tudja, de ezek nem úgy vannak, hogy akkor az igazságügyminiszter vagy a köztársasági elnök gondol egyet, és akkor ad egy kegyelmet. Hanem ki dönt erről? Hát először hadd mondjak megint egy példát. 98-ban volt az elhíresült Kunos ügy. Igen. Az Agrobank vezetője, ő 2 éves börtönbüntetést kapott, Göncz Árpád megkegyelmezett neki, vagy Dávid Ibolya nem írta alá, mint igazságügyminiszter a kegyelmet, és úgy nyilatkozott egyébként, tehát ez is egy teljesen téves feltételezés vagy mondás, hogy nem lehet nyilatkozni, vagy nem lehet indokolni. Nyilván a személyi körülményeket nem lehet elmondani, de indokolni nyilván lehet egy köztársaság elnöki döntést. Dávid Ibolya elmondta, hogy kormányzati egyeztetést folytatott, és Orbán Viktor miniszterelnökkel abban maradtak, hogy ő nem jegyzi ellen ezt a kegyelmi kérvényt, mert hogy teljesen szembe megy az akkori kormány büntető politikájába elfoglalt állásponttal. És ez egy teljesen védhető dolog volt, hogy mondjuk bankárbűnözők idézőjelben ne kapjanak kegyelmet a Fidesz kormány alatt. Tehát így zajlanak. Én nem tudom elképzelni azt, hogy ha van egy kegyelem, amit az igazságügyi miniszter felterjeszt támogatás nélkül, már pedig itt ugye így történt, a tudomásunk szerint, és utána ezt a köztársasági elnök valamiért mégis megadja, hogy erről utána nem történik egyeztetés. Itt most azt mondod, hogy K. Endre kegyelmi kérvényéről tudnia kellett Orbán Viktornak. Nem tudom, hogy ki tudott róla. Én nem azt mondtam, hogy a Fidesz elnökség tárgyalt róla, vagy hogy a kormány tárgyalt róla. Én azt gondolom, és ez csak egy feltételezés, hogyha egy utolsó MTI közleményt is jóvá hagynak valahol, akkor egy ilyen politikailag is, erkölcsileg is, azt hagyjuk, érzékeny kérdésben, főleg akkor, hogyha egy igazságügyi miniszteri döntést felülbírál tulajdonképpen a köztársaság elnök, amihez joga van valamilyen okból, akkor, hogy itt nem történik valami fajta egyeztetés. Tehát azt mondod, hogy akár a budaházi ügyben, akár K. Endre ügyében, ha nem is egy személyben Orbán Viktor, de fideszes felsővezetésnek az egyeztetése, adott esetben jóváhagyása szükséges volt ehhez. A budaházi ügyről én pontosan tudom, hogy a Fidesz elnökség is tárgyalt, tehát ez egy olyan magas szintű lobby volt minden irányból, pro és kontra, hogy ott nyilván el kellett dönteni, és ott nem egy személybe akarta nyilván a köztársaság elnök vállalni ezt a döntést, hogy megadja. Ez például, bocsáss meg, ez egy fontos kérdés, hogyha van egy ilyen fiatal, belső fideszes kör, akik adott esetben azt is tervezik, hogy idővel alkalmasak lehetnek arra, hogy az országot vezessék. Hogyan viszonyultok ahhoz, amikor a kormány egy szélsőjobboldali terrorvezérnek ad kegyelmet a pápa látogatásakor? Éreztem, hogy rossz helyre jövök, amikor jövök. Én nem szeretnék ilyen ideológiai vitákba menni. Én azt gondolom, ha tényleg ezt kérdezed, hogy a budaházi ügyben teljesen indokolt volt a kegyelem, ezt jogászként mondom. Ez egy borzasztóan elhúzódott ügy volt, nem tudom, 10 évig zajlott, nagyon sokat ültek börtönbe ezek az emberek,
és azért nem gyilkosságokról beszélünk. Tehát azt gondolom, hogy sokkal nagyobb bűncselekményekért sokkal kevesebbet ülnek ebben az országban. Lehet ezzel politikailag egyetérteni, vagy nem egyetérteni. Szerintem az a kegyelem ez teljesen indokolt volt, de nyilván az én véleményem szempontból teljesen irreleváns. Ugye azt írod a posztodban, volt szerencsém személyesen is megismerni a rendszer és a szolgálatok működését. Kifejtenéd, hogy ez alatt pontosan mit kell értenünk? Nem biztos, hogy ezt ki szeretném fejteni. Ugye nekünk volt egy különélésünk már a volt feleségemmel 2020 elejétől pár hónapig, és utána sikerült rendezni a viszonyunkat. Történtek dolgok. Először ígértek, aztán aztán az ellenkezője történt. És tudom, tehát akik velem dolgoztak a diákhitek... És kik? Behívtak a Karmelita kolostorba, és azt mondták, hogy ha ez és ez fog történni, akkor ezt és ezt választhatom. És mondtam, hogy nem szeretnék külföldre menni. És utána történt ennek az ellenkezője. Nyilván, hogyha a cukros vagy a cigis rendőr nem jó, akkor esetleg megpróbáljuk a botost. És a bot az milyen formában érkezett akkor? Hát több formában érkezett. Diákhitelt vezettem akkor, diákhitelközpontot. Szerintem a diákhitelközpontnál lévő volt kollégáim tudnak erről mesélni. Tehát egy leszámolás, tisztogatás történt a szervezeten belül? Nem. Egy verőfényes, már nem tudom melyik napon, egy tárgyalást folytattam az irodámban, és bekopogott a titkárnőm, hogy megérkezett a kormányzati ellenőrzési hivatal, és azonnali be nem jelentett vizsgálatot kívánnak elvégezni az én irodámban, és a helyetteseim irodájában, és az egész cégnél. És valóban bejött 3 vagy 4 úriember, megmutatták az igazolványukat, én megkérdeztem, hogy mi célból van a vizsgálat, erre választ nem kaptam, azt mondták, hogy erre nem tudnak válaszolni, de hogy le kell foglalniuk a számítógépemet, a telefonomat, talán a telefonomat nem, minden elektronikus adattárolót. Igen. És én jól ismerem a kormányzati ellenőrzési hivatalnak a vezetőjét, és fölhívtam akkor, hogy ez mi. És ráadásul tudta is, hogy éppen vállófélbe vagyunk. Előtte lévő hétvégén kirándultam a gyerekekkel vele. És mondta, hogy ez egy figyelmeztetés, hogy ő tegnap este kapott egy telefont, hogy ki kell ide jönni. És hát le kell foglalni mindent. De hogy ne csináljak semmit, mert nem lesz baj. Nem is lett, mert rendeződött a kapcsolatunk, és miután ez megtörtént, utána lezárták a vizsgálatot mindenféle megállapítás nélkül. Péter, ez rendkívül súlyos, amit most elmeséltél. Tehát gyakorlatilag, akkor hadd mondjam én ki helyetted, és akkor majd nem tudom én, erősítsd meg, vagy cáfold. Ugye voltak ilyen értesülések, hát azt nem mondom, hogy az elsődleges nyilvánosságban, de azért az internet különböző bugyraiban fölmerültek, hogy ugye köztetek volt egy eltávolodási szándék az egykori feleségeddel, és hogy ti kifejezetten kormányzati nyomás miatt a választások előtt ezt nem akartátok meglépni. Most igazából ezt erősíted meg, hogy valóban. Nem, ezt nem erősítem meg, ez egy teljes bulvárkacsa, hogy miénket nem hagytak elválni. Nem erről volt szó. Nem magánéleti dolgot követeltek tőled? Nem erről volt szó. Mi el akartunk válni, vagy úgy volt, hogy elválunk. Hanem tulajdonképpen beleavatkoztak, hogy hogyan válsz el. Bele akartak. Hát az időzítést akarták kikényszeríteni. Nem az időzítést, a tartalmát. Tehát most nem akarok ebbe belemenni, mert családom van, gyerekeim vannak, és ez tényleg nem tartozik a nyilvánosságra. Nyilván egy vállásnak azért vannak, vagy egy lehetséges vállásnak vannak azért pro és kontra dolgai, és nem mindig akarja mind a két fél ugyanazt aláírni, ugyanolyan gyorsan, vagy ugyanabban a sebességben. De nem is az a lényeg szerintem, hanem az, hogy nyilván én értettem a jelzést, és ami ennél még súlyosabb egyébként, hogy engem egy barátom fölhívott utána este. Kormányzati körökből? Nem, de ismeri a kormányzati köröket, és
és azt mondta, hogy őt elhívták előtte este egy sétára, és ott közölték, hogy ez lesz. És azt is közölte, hogy kinek az utasítása volt, és az kinek az utasítására hajtotta ezt végre. Nyilván a barátom, vagy a barátomban nem tudom, nem volt annyi bátorság, hogy nekem előtte lévő este szóljon, hanem csak utólag mesélte ezt el. Csak erre gondoltam. Sok minden történt. Tehát most... Gondolom, de Péter, bocsáss meg, azért ezt ne engedjük el ilyen egyszerűen. Tehát te konkrétan most azt mondtad el, hogy egy magánéleti döntés kérdésében rád kormányzati eszközökkel és állami eszközökkel helyeztek nyomást annak érdekében, hogy egy politikailag elvárt magatartást tanúsíts. Hát, hogy politikailag elvárt-e, valószínűleg az volt az elvárt, hogy ne legyen balhé. Hát igen. Nem is lett. Mindegy, csak erre utaltam a posztomban, nyilván akiknek érteni kell, azok értik, hogy mire gondolok. Volt más is, és nem fogok most ilyen hosszas történetekbe belemenni. Szerintem az egy csoda, hogy ennek ellenére sikerült rendezni a kapcsolatunkat. És Rogán Antal személyesen gratulált nekem az egyik Fidesz kongresszuson, ami ezt követte, amikor újra egy pár voltunk, hogy ő mennyire becsül engem, hogy én ezt megtettem, és mennyire örül neki, hogy nekünk ezt sikerült rendeznünk. És erre mit mondtál neki? Kacsintottam. Neki ezt nem sikerült, azt is mondta a házasságomban. Úgyhogy ennyi. Kicsoda Rogán Antal a fideszes univerzumban, hogyha egyébként Orbán a nap? Richelieu. De akkor felteszem, hogy ő nem föltétlenül saját szakállára jár el így, hanem nyilvánvalóan van fölhatalmazása. Tehát nehezen tudom elképzelni, hogy Orbán Viktornak mély nem tetszése és morális megrendülése van Rogán Antal eljárásrendjeit illetően, és egyébként nem tesz semmit ez ellen. Ez egy érdekes kérdés. Én azt gondolom, hogy minden kormányban, és ne legyünk álszentek, mindenhol vannak intéző emberek. Rogán Antal egy intéző ember. Nyilván van, amit a miniszterelnök nem fog megcsinálni, vagy nem az ő terepe. Az, hogy ez mekkorára növi ki magát, és hogy milyen hatalmat kap, és hogy az egészséges, ami most van. És ugye én erre utaltam a posztomban igazából, hogy számomra az mindig nagyon rossz érzés volt, hogy vannak kormányzati szereplők, akik vállalhatóak, akik tényleg szakmailag tetszik magukat, beszélnek nyelveket, lehet őket külföldre küldeni, becsületesek, a hazájukért dolgoznak, bármit is állít a baloldali sajtó, egyébként tényleg így van, akkor ezek az emberek oda teszik az életüket, és van valaki, vagy vannak valakik a háttérben, akik ugye sose vállalják a nyilvánosságot, soha nem válaszolnak egyetlen kérdésre sem, és ők meg a mögöttük álló körök kavarnak folyamatosan. És erre írtam igazából, hogy röhögnek a háttérben, vagy a markukban, hogy őket soha nem kéri senki számon, ők nem elszámoltathatók. Azoknak, akiknek nap meg kell jelenniük a tévében, akik vállalják az egész életüket nyilvánosság előtt, családdal, munkahelyjel, hibákkal, előnyökkel, azok elszámoltathatóak. De ez 14 éve kb. Az általános rendszer a Fideszen belül, tehát nem tudom elhinni, vagy nehezen tudom elhinni, hogy ez 2024-ben tűnik föl a számodra. Nem. Rogán Antal érintetlensége legkésőbb 2015 óta alapállítása a Fidesz működésének. Én nem mondtam, és nem is mondtam, hogy ezt nem kritizáltam. Én nem mondtam, hogy ez most tűnt föl. Én nem erre gondoltam. Én a posztomban arra utaltam, és ezt tartom, hogy én hittem ebben a dologban, és a mai napig hiszek abban, hogy szükség van egy polgári Magyarországra, szükség van egy szuverén Magyarországra, és azt a másik oldalon nem látom jönni azokat az ellenzéki pártokat. Ne is beszélünk az ellenzékről most, mert egyáltalán nem tartoznak ide, arról beszélünk, ami a Fideszen belül történt. Tehát Rogán Antalt nagyon sokan szokták beazonosítani a Fidesz rossz lelkiismereteként, fekete szívcsakrájaként, de hát közben meg azért mégiscsak azt lehet látni, hogy azt a hatalmat, amivel a Fidesz kormányozza ezt az országot, az alkotmányozott többséget lehetetlenség lenne a rogáni hatalomgépezet nélkül működtetni. Tehát nem úgy tűnik, hogy különösebben kárvalótja lenne a fideszes közösség Rogán Antal működésének. Nem mit értünk fideszes közösség alatt? Kérdezzek téged. Én azt gondolom, hogy a fideszes közösség az lehet, hogy kárvalótja ennek. Lehet, hogy az a sok ezer párttag, vagy a sok 100 000 szimpatizáns, az kárvalótja ennek. Lehet, hogy páran nem kárvalótja ennek, vagy ennek haszonélvezői. Igen, de a békemenetek nem Rogán Antal ellen szoktak megmozdulni, hanem általában az úgynevezett brüsszeli függés ellen. Tehát nem láttam azt, hogy különösebben lenne társadalmi ellenállás a Fideszen belül azzal kapcsolatban, hogy Rogán Antal működését kritizálják. Hát de két nyilvánosság van Magyarországon, tehát ezek az emberek honnan tudnának, miért kéne kritizálniuk Rogán Antal működését. Egyébként szakmailag valószínűleg nem is kell, mert senki olyan jól ezt nem végzi, mint ő. Ezt kár lenne tagadni.
Mi a pontos funkciója Rogánnak a kormányzati hierarchián belül? Hát én azt gondolom, hogy nem gondolom, azt tudom, hogy a kormánynak van egy belső magja, nem a kormányülésen dőlnek el feltétlenül a fontos dolgok, hanem a belső magban és a Fidesz elnökségi ülésen. Abba kik tartoznak bele a belső magba? Jelenleg Rogán Antal, Gulyás Gergely, Orbán Balázs, talán azt mondanám, hogy most Nagy Márton is. Tehát Kövér László nem? Nem, hát egy külön entitás, azt gondolom. Akkor ezek szerint Szijjártó Péter sem? Nyilván vannak olyan ügyek, amikor igen, de alapvetően szerintem ő nincs ott minden ügyben. Igen. És ennyi, tehát szerintem ez egy jól felépített működési modell, nincs ezzel semmi gond, de borzasztó nagy hatalma van Rogán Antalnak, ez tény és való. És azt gondolom, hogy magyar szempontból talán példátlan hatalma van. Tehát az előző ciklusban még talán nem, de ezzel, hogy a titkosszolgálatok is oda kerültek, most már pro forma is, mert gondolom az előtte is volt hozzá köze. De azt mondta, hogy 2022 előtt is Rogán Antal ráláthatott, vagy adott esetben irányíthatta is a szolgálatok bizonyos részeit? Nyilván, hogyha Pintér Sándor kérdeznénk erről, akkor azt mondaná, hogy ez nem így volt. Én azt gondolom, hogy ilyen Pegazus ügy, meg ilyesmi, az azért ott volt érintettség, vagy van. Milyen érintettsége volt a Pegazus ügyben Rogán Antalnak? Én csak azt tudom, hogy ott milyen kommunikáció ment, és ugye az is a volt feleségem lett rátolva, ugye részben, mint igazságügyi miniszterként neki kellett ellenjegyezni, neki kellett volna ellenjegyezni ugye ezeket a titkos megfigyeléseket, included Pegasus, ha van Pegasus, nem tudom, én nem láttam soha. És ugye ő, nem tudom, hogy ennek el lehet mondani, de ugye ő információkat kért sokszor. Már most Rogán Antalt mondta. Nem, volt feleségem, tehát hogy ő az előterjesztésekkel nem volt mindig elégedett. Nem a Pegasus, hanem általában ezek, és ezt ugye el is mondta. És akkor szóltak neki, hogy akkor nem kell ezzel foglalkozni. Akkor ezt átszignáljuk másra. És itt jött a képbe Völner Pál, aki megkapta a titkos megfigyeléseket. Neked ezzel nem kell foglalkozni, majd megoldja más. Aztán, hogy ott hogy oldották meg, azt nem tudjuk, meg én nem is akarom tudni. De ugye kitört a Pegasus botrány, és rásütötte, vagy rá exponálta volt feleségemre ezt a botrányt is. És hagyta a kormányzati kommunikáció minden további nélkül, hogy ráégjen az a botrány, amihez semmi, de semmi köze nem volt. Hát azért formálisan mindenképpen, tehát minisztere volt azért a Völner Pál. De ezek nem úgy, ha valakire ki van szignál valami az SMS-be valakire ki van adva, akkor lehet, hogy politikai felelősséged van érted, de nem látod ezeket a dossziékat, nem kötelességed megnézni. Ez ugyanígy igaz a végrehajtási ügyekre. Egy miniszternek rengeteg dolga van, éjjel-nappal repül, tárgyal, kormányon ül, ő nem fog dossziékat nézni. Ha van valaminek felelős, akkor az a felelőse. De az se tűnt fel Varga Juditnak, hogyha egyébként Völner Pált ilyen szempontból azt mondott, hogy jól értem, beejtörnyeztették a minisztériumba, hogy azért lehet, hogy ennek van valamilyen oka. Nem beejtörnyeztették, ő korábban ott volt, mint hogy az én volt feleségem oda került miniszterként. Tehát Völner Pál akkor már Trócsányi László államtitkára volt, és ott maradt. És eddig ugye nem nála voltak ezek ügyek, majd utána nagyon gyorsan átkerültek hozzá. És csak arról akartam beszélni, mert szerintem nem annyira fontosak a részletek, hogy megint... De hogy is nem a részletek a legfontosabb. Ezt én gondolom, de én csak a kommunikációról akartam megint beszélni, hogy megint hagyta a kormányzati kommunikáció, hogy valakire ráégessék. És azért azt, ha már így beszélünk, én őszintén, akkor azt érdemes tudni, hogy Varga Judit hogy jött a politikába, mint Mary Poppins az esernyővel. Nem a Fidelitáson keresztül, nem egy hosszú karrieren keresztül, hanem egy ilyen üstökösként felévelő valakiként. Ezt nem mindenki szereti a pártban. Ki nem szerette a pártban ezt? Most szerintem többen nem szerették, mint szerették. Akik ott idézőben úgy gondolták, hogy már mennyi ideje itt vannak, dolgoznak, valaki ide belibben és rögtön miniszter lesz, népszerű lesz, úgy viselkedik, mint egy ember, szeretik az emberek, imádják a jobb oldalon, beszél nyelveket, eladható, családja van, sportol. Ezt nem mindenki szereti, mert nem mindenki ilyen. De amikor ez a dolog megtörtént, tehát hogy miniszterré nevezték ki a volt feleségedet, ti nem beszélgetetek arról, hogy azért ez egy létező mintázat az Orbáni hatalomgyakorlásban, hogy ilyen üstökösszerűen karriert építő figurák, alakok megjelennek a kormányzatban, nagy szerepeket kapnak, nagy felelősséget kapnak, és aztán nagyon hamar ejtik őket. Tehát rengeteg ilyen típusú áldozata volt már az Orbáni hatalomgyakorlásnak korábban. Ez egy nagyon létező, hát hogy mondjam, humán menedzsmenti eljárás tőle. Nem gondoltatok akkor abba bele, hogy ennek lehet ilyen kitettsége? Ki kell, hogy ábránítsak mindenkit.
A volt feleségem soha nem akart miniszter lenni, és soha nem akart államtitkár lenni, úgyhogy a legkevésbé sem zavarta volna, hogyha így történt volna, vagy hogy most így történt. Nem beszéltem bele a lemondása óta, de biztos vagyok benne, hogy ő ezt nem kudarcként éli meg, hanem örül neki, hogy végre a 3 gyerekével tud többet lenni, mint eddig. Eddig is szuper jó anya volt, és szerintem most még szuperebb lesz. Úgyhogy ez megint egy ilyen kicsit ilyen out of the box gondolkodás, amit sokan a Fideszben nem tudnak magukévá tenni, hogy ő ezt nem akarta, ő ezért soha nem küzdött. Ez is egy ilyen külső ráaggatott valami volt, hogy ő egy ilyen karrierista valaki, aki nem tudom, és ezt ő akarja, nem volt ilyen. És szerintem most ő boldog. Ezt majd megkérdezhetjük tőle, és hogyha esetleg elfogadja a meghívásunkat. De visszatérve Völner párra, tehát hogyha egyébként meg is örökölte Varga Judit, nem villant föl a piros fény nála arra vonatkozóan, hogy lehet, hogy van valami többlet annak, hogy Völner Pál miért élvezi kabineteken átívelően a kormányzat bizalmát? Ezt tőle kell megkérdezni, nem tudom, hogy fölvillant ilyen piros. Szerintem ők közöttük volt egy kollegiális viszony, nyilván ő is meglepődött sok mindenen utána, de ezt tőle kell megkérdezni, hogy volt-e piros lámpa. És hogy milyen körülmények között elhozott igazából a minisztérium élőről, ez saját döntése volt, vagy pedig ugyan lyukászba kapta? Az én volt feleségem a minisztérium élőről? Hát én azt gondolom, hogy ez egy abszolút saját döntése volt. Semmi köze nem volt ehhez a korábbi idézőbe botrányoknak, Völner, Sadl, Pegasus, egyebek. Szerintem magánéleti oka volt ennek. De ezt majd ő elmondja, hogyha el akarja. Amikor a Pegasus szoftver használatáról értesültél, gondolom, hogy olvastad a sajtóban megjelent tudósításokat erre vonatkozóan, mi volt az első gondolatod? Ugye ott azért az nagyon fontos, hogy az ember azt várja, hogy egy kormányzat, hogy ilyen eszközöket használ, akkor alapvetően a politikai ellenfeleire dolgozik rá ezzel. És ott azért azt lehetett látni, hogy igenis kormányzati vagy kormányzathoz közel álló figurák is bőséggel szerepeltek azon a listán, nyilván újságírók és egyéb kormányzattól független szereplők mellett is. Tehát fölvillant. Most mondjam azt, hogy én is elvittem a telefonon bevizsgáltatni, és az enyémen is szerepel. Tehát, hogy te is Pegasus megfigyelt voltál. Azt nem tudták megmondani, hogy Pegasus, azt mondták, hogy valami van rajta. Igen. Fogalmam sincs, hogy mikor volt a Pegasus botrány, nem tudom, hogy ez tényleg az volt-e. Én elvittem, de most mit mondjak erre? Szerintem ezzel önmagában még nincsen gond. Tehát az, hogyha működik a Nemzetbiztonsági Szolgálat, és mondjuk ezt jó célból használják, és törvényi felhatalmazással és a megfelelő kellékekkel, akkor... Hát igen, csak azt gondolom, hogy mondjuk itt egy nyugati demokráciákban, hogyha mondjuk van egy munkaszerződésed, amit egy érzékeny kormányzati pozícióban töltesz be, akkor aláírják veled, hogy esetleg megfigyelés tárgyává válhat a személyed. Veled ilyet valaha aláírattak? Igen. Engem velem ilyet ajánlottak diplomataként is, meg állami vezetőként is, állami cégvezetőjeként is. Tehát azt mondom, hogy ha ennek megvannak a formai követelményei, szerintem ez a tényleg nemzetbiztonságnak az érdeke, hogy ezt tudják figyelni. Nyilván nem jó érzés, de attól ez még... De a kérdésedre válaszul nem gondoltam semmit, amikor a Pegasus úgy felmerült, mert azt gondolom, hogy az egész világon felmerült, és az egy eszköz. Tehát azt, hogy hogyan végzed a lehallgatást, milyen eszközzel, Pegasussal, vagy éppen egy másik fajta szoftverrel, vagy nem szoftverrel, hanem mechanikusan, annak semmi jelentősége nincsen. Annak van jelentőség, hogy a jogszabályi kereteket betartják el, hogy mondjuk egy bírói engedéllyel történik, vagy egy miniszteri engedéllyel történik, államtitkár engedéllyel történik, vagy adott esetben, amikor felhatalmaz a jogszabály, akkor ezek nélkül, és majd később pótolják ezeket, amikor olyan gyorsan kell csinálni. Tehát ha ezek fennállnak, akkor ezzel semmi probléma nincs. Hát ez megint a nemzetbiztonság érdeke. Pegasus, ez csak egy ilyen szép szó, de... Az világos, csak itt ugye az volt a probléma alapvetően a Pegasus kapcsán, hogy konkrétan ugye, tehát nem lehetett tudni, hogy kihez fognak befutni például ezek az információk. Azért ez mégiscsak egy cyberfegyver, ami alapvetően arról szól, hogy illegálisan is hozzá lehet férni rengeteg olyan típusú érzékeny adathoz az adott eszközön, ami a megfigyelt személyhez tartozik, ami nem biztos egyébként, hogy az engedély besorolt megfigyelési tárgykörökbe tartozik, és így tovább, és így tovább. Szóval azt szeretném igazából kérdezni tőled, hogy amikor erről értesültél, például, nem tudom, Gulyás Gergely beszéltél arról, hogy valóban ez szükséges és indokolt-e? Nem. Én ebben nem láttam kivetni valót. Tehát a Pegasus ügy az ilyen szempontból számodra nem fed fel semmifajta jogi vagy morális dilemmát? Hát amiket olvastam, az nem. Tehát persze voltak ilyen listák, az már inkább felvet bennem kérdéseket, hogy kerülnek ki ilyen listák a sajtóba. És hogy kerülnek ki szerintem? Nem tudom. Ezt a sajtót kell megkérdezni, hát ti szereztétek ma, bocsánat, hogy többes számba beszélek, de hát lejöttek listák, nyilván szivárogtatásokból, ez már inkább felvet, mert az szerintem egy problémásabb dolog, hogy kik kerültek lehallgatásra, nem biztos, hogy nekik tudniuk kell, hogy lehallgatták őket, vagy mikor hallgatták le őket. Én bennem ez semmi problémát nem vetett föl, és ez szerintem egy felfújt dolog volt, és
Nem csak Magyarországon, hát rengeteg országban, ez Lengyelországtól elkezdve egy csomó. Franciaországban is persze, igen. Brüsszelben nem tudom hány meghallgatás volt erről, de igazából senki nem jutott vele semmire. Hát ez egy nemzeti hatáskör, mindenki úgy védi a nemzetbiztonságát, ahogy akarja. És az világos, csak azért ezt alapvetően, hogy mondjam én, a digitális bűnözés és kiemelten egyébként a terrorizmus elhárítására fejlesztette ki az izraeli cég. És ehhez képest újságírók és hogy mondjam, a terrorizmus elkövetésére kevés hajlandóságot mutató üzletemberek lehallgatására és megfigyelésére használták. De egyébként arra van bizonyíték, vagy én nem láttam még arra, hogy Magyarországon ez itt van. Tehát ugye azt, hogy izraeliek megmondták, hogy eladták, én nem tudom, mert a kormány ugye erről sose nyilatkozott, tehát én nem tudok mit mondani. Te tudhatod, hogy belül voltál, hogy esetleg ezzel kapcsolatban volt az álláspont? Nem tudom. Én azt tudom mondani, hogy az én volt feleségem akkor hallott erről a szóról először, amikor mindig nevettünk, mert a kedvenc sportcipője gyerekkorában az a Nike Air Pegasus volt, és imádta. És akkor bejött, és lett egy ilyen botrány ugyanazzal a szóval, és akkor hallotta először. Bocsánat, hogy ilyen kiábrándító válaszom van, de nem, hát ez így volt. A válaszaid megítélése az nem az én feladatom, azt majd a közönség eldönti. Ugye, lesz szavazás, vagy valami, hogy ez szimpatikus, vagy nem szimpatikus? Hát jelenleg a fél magyar internet minket néz, tehát ilyen szempontból biztos, hogy megmozgatja minden egyes mondatot. Ne használj ilyen nagy szavakat, hogy a fél magyar internet. Én csak azt mondom, amit a vezérlő mond nekem az adatokat nézve, a választási műsort nézték utoljára ennyien, akkor megnyertük egyébként azt az estét. Amit akarok ezzel kapcsolatban még kérdezni tőled, hogy nagyon élesen utaltál a Rogán Antali hatalomgyakorlásra, illetve a hatalmi gépezetnek a működtetésére és a propagandára. Láttad például a Valótlanul című filmet, amit a 444-es alkotók készítettek? Nem, sajnos azt nem láttam. Nem. Mi volt az első lejárató kampánya a rogáni hatalomgépezetnek, ami igazán szíven ütött, ami nem te voltál az alanya, vagy az sértettje, de azt gondoltad, hogy azért ez lehet, hogy túlzás. Hát ez egy rogáni lejáratás volt, nem tudom. Ez az egész bevándorlásos sztori, ez nekem olyan, hogy nyilván ez egy probléma, ezt senki nem tagadja. De ami erre ráépült, az nekem már évek óta sok. De hát ez az én személyes véleményem, ez nyilván fontos, egy kerettörténet mindig kell a választáshoz, tudjuk, rezsicsökkentés, Brüsszel, mit tudom én, Soros, de szerintem ezzel még mindig nincs probléma, hiszen... De erről, ezzel nincsen probléma, azt mondod? Én azt gondolom, hogy mindenhol így működik a politika. Tehát az, hogy te azzal nem tudsz választást nyerni, hogyha jók a gazdasági adatok. Te azzal nem tudsz választást nyerni, hogyha nem... Ez a 2002-es kudarc miatti tanulság? Ez nem csak Magyarországon van így, ezt szerintem mindenki megtanult, hogy ez önmagában kevés. Ahhoz kell egyfajta kerettörténet, aminek nyilván van egy valóság alapja, mert ha nincs, akkor nehéz fölépíteni. Például egy rezsicsökkentés, ez milyen fontos, például egy bevándorlási probléma, például az állandó Brüsszel-Budapest harc. Ezeknek azért vannak alapjai. Én amikor diplomata voltam, az Európai Parlament és a magyar kormány kapcsolatáért feleltem, alattam indult a Sargentini jelentés, tudnék róla mesélni. Ezeknek vannak alapjai. De ezt nagyon ügyesen csinálják, és szerintem ezt kárhoztatni. Tehát ezt inkább, hogyha én lennék a másik oldalon, akkor eltanulnám. Választást lehet bukni rossz gazdasági adatokkal, de önmagában nyerni szerintem nem lehet. És ezt nagyon ügyesen fölismerik, és ezt jól alkalmazzák. Az világos, csak hogy mondjam, az ellenségképzés és a narratíva képzésnek azért vannak színárnyalatai. És azért mondjuk a 2018-ban és a 2022-ben látott rendkívül szélsőséges, uszító, rasszista kampány, ami a nem fehér bőrszínű emberek feltételezett veszélyeire próbálta fölhívni a figyelmet teljesen megalapozatlanul. Azért az azt gondolnám, hogy egy moderált, konzervatív, kormányzati körökben mozgó ember számára nem lehet kívánatos. Számomra a kétbites kommunikáció nem kívánatos, de be kell, hogy lássuk, hogy ez működik. Tehát azt gondolom, hogy abban igaza van a kormányzati kommunikációnak, hogy nem szabad túl sok üzenetet közvetíteni, azokat sokszor el kell mondani, hogyha választást akarsz nyerni. Számomra nyilván, számomra eladhatatlan. Gyűlöletet kelteni. Ez szerintem szubjektív. Nekem nem voltak szimpatikusak ezek a plakátok. Én ezeket befele is elmondtam, de ki vagyok én ehhez, és egyébként meg nem is én nyertem, nem tudom hány választást kétharmaddal, hanem ez a kampánycsapat, ez a kommunikációs csapat. Tehát szerintem ezt ők jól csinálják, mármint a saját hatalomtechnikai szempontjukból, és ne legyünk álszentek. Tehát én szeretek ilyen nagy, nem tudom, fantazmagóriákba beszélni, de ne legyünk álszenteket. A politika arról szól, hogy megszerzed a hatalmat. Akkor tudod megvalósítani a programodat, hogyha a hatalom nálad van. Lehet neked a legjobb programod, akár egészségügyi, akár oktatási, akár biztonsági, akár bármilyen külpolitikai, hogyha nem te vagy hatalmon, hanem te vagy kormányzati székben, akkor ezzel semmit nem tudsz csinálni. Tehát azt gondolom, hogy ez nem Magyarország sajátossága, és nem egy magyar jobboldalnak a sajátossága, ez ugyanúgy van Amerikában, ugyanúgy van a fejlett világban mindenhol.
Hát igen, csak ugye itt a szuverenitás védelme kapcsán nem csak az utóbbi időkben, hanem gyakorlatilag az elmúlt 14 évben lehetett hallani, hogy van egy speciális magyar út, és ehhez képest mégis te is arra hivatkozol, amire sok kormányzati szereplő szokott hivatkozni, hogy ez a politika általános természete, és akkor igazából nem értem, hogy miben más a magyar ajánlat ahhoz képest, amit máshol egyébként meg kárhoztattunk abban, hogy Nyugat-Európában például mondjuk milyen típusú politikai viták szokhatók meg. Ha tudtam volna, hogy engem egy ilyen átfogó politikai elemzésre hívsz, akkor biztos erre felkészülök, de nem hiszem, hogy azt mondja a kormány, hogy ebbe van magyar út, vagy hogy ebben mutatkozik meg a magyar szuverenitás, hogy milyen egy kampány. Morálisan, tehát persze lehet a politika morális tartalmáról beszélgetni, meg hogy hova kellene, meg hova lehet eljutni. Én azt gondolom, hogy nem erről. Ennél azért súlyosabb problémák vannak, mint hogy milyen egy kampány. Tehát azt gondolom, hogy amiért én is kiírtam, amit kiírtam, én azt gondolom konzervatív, abszolút jobboldali, abszolút nemzeti oldalhoz tartozó emberként, hogy ez sok. Rogán Antal a probléma a kormányban? Nyilván nem csak ő a probléma a kormányban, de számomra ő megtestesíti azt, ami a probléma. Tehát nyilván állnak mögötte, mellette. Ez egy néppárt, tehát azért azt ne felejtsük el, hogy kétharmaddal kormányoz a Fidesz 4. alkalommal. Ez rengeteg embert jelent, ez egy hatalmas hatalmi gépezet, csak így működhet. Itt vannak jó emberek és rossz emberek, és amit kiírtam ma, én biztos vagyok benne, hogy a nagyon nagy többsége jó ember, becsületes ember, és tényleg a hazáját szeretné szolgálni. És nyilván vannak olyanok, akik nem csak ezt akarják szolgálni, vagy nem ezt szolgálják, hanem a saját érdekeiket. Azt gondolom, hogy ez sem egy magyar sajátosság, nekem fáj. Én azt gondolom, hogy engem nem így neveltek, én ezért mindig kritikus voltam, általában kinevettek, vagy hát mondták, hogy hát a Peti megint kritizál, de... Ki nevetett ki? Tehát még mit tenni, Gulyás Gergely, vagy nem tudom, Orbán Balázs? Ő is, de most ezeket nem szép elmondani baráti beszélgetésekben. Persze, nekünk voltak vitáink, sok vitánk volt mindenről, de hát minden baráti társaságban van vita. Én egy csomó mindent nem tartok helyesnek, de hát én nem vagyok kormányzati szereplő, nekem nem osztottak ebbe a lapot, én ezt másképp csinálnám. Azt segíts megértem, tehát én azért abból a pozícióban nézem a kormánynak a működését, és azt gondolom, hogy egyébként alapvetően ez a kormánytól független nyilvánosságnak az álláspontja, hogy Rogán Antal azért alapvetően eszköze Orbán Viktor hatalomgyakorlásának. Tehát nehezen tudom elképzelni, hogy azok a hibák, amiket besoroltál, vagy felsoroltál, most is beazonosítottál, azok megkülönböztethetetlen Rogán problémák lennének. Szerinted mekkora felelőssége van annak abban Orbán Viktornak, hogy ezek az általad is kritizált működésmódok jellemzik a magyar kormányt? Hát, hogyha ugye kiindultunk a kegyelmi ügyből, és mondjuk egy köztársaság elnök lemondott egy olyan ügy miatt, ami egy kicsi döntés volt a rengetegből, amit egy köztársaságnak meg kell hozni, és azért ő vállalta az egyszemélyi felelősséget, azt gondolom, hogy nyilván mindig az egyszemélyi vezetője a felelősség. Mindenben. Tehát ami Magyarországon történik, azért nyilván a miniszterelnök a felelős. Akármi történik a kormányzaton belül. Tehát nyilván a személy kiválasztásában, abban, hogy mekkora hatalmat adok neki, miért adok neki akkora hatalmat, mekkora kontrollt gyakorolok felette, mit várok el tőle, ebben nyilván felelőssége van, de hát ezzel szerintem tisztában van. Nagyon a szívedre vetted a pedofil botrányt, hiszen amikor még nem is lehetett tudni, hogy vezéráldozatokkal jár, már másodikán az eredeti cikk, leleplező cikknek a megjelenésének a napján posztoltad az Úr angyal imádság idézetet, miszerint ne féljetek, és ekkor tájt szóltál be Skrapski Fruzsinának, aki ugye a köztársasági elnök tanácsadói körének volt a tagja, ő pontosabban még most is a körnek a tagja, az kérdés persze, hogy most már nem Novák Katalin a köztársasági elnök, mi van ezekkel a tanácsadókkal, de ez egy másik kérdés. Te akkor mit tudtál, amit a nyilvánosság még nem? Nem tudtam semmit. De akkor miért érezted fontosnak azt, hogy ebben előre szaladj? Én a nefélyeket nem azért tettem ki, én a Fruzsinának azért reagáltam nyilván, mert akkor már kiderült, és igazából ott is nem éreztem fontos, csak én nem szeretem a mismásolást. Tehát ugye ott is elkezdett mindenféle ilyen teóriákkal jönni, hogy mi történt, és akkor kicsit így felhúztam magam, és megértem, hogy szerintem itt nem kell mismásolni. Nyilvánvalóan hibázott valaki. Azt írtad, hogy valaki hibázott, általános alanyal írtad le ezt a kérdést. Valaki, vagy többen, akár többen is hibáztak, és ilyenkor... Ekkor már tudtad, hogy ki? Most se tudom, hogy ki. Tudjuk, hogy ki? Hát én nem tudom, de lehet, hogy neked vannak információid. Hát köztársaság megadta a kegyelmet, hogy kinek a lobbyjára, vagy kinek az információi alapján milyen aktát terjesztettek elé. Nekem ez fájt az egészben. Ez egy nagyon szörnyű botrány egyébként, mindenki tudja. De ez lehet, hogy egy jó kezelhető ügy is lett volna. Lehet, hogy ki kellett volna állni. Lehet, hogy vannak észérvek, amit most nem tudunk elképzelni. Fogalmunk sincs, hogy pontosan mi történt, milyen indokok alapján, miért adott kegyelmet. Az első pillanatban ki lehetett volna állni. Oszlass el egy kérdést, vagy egy homályt igazából, ami egy kérdést övez.
Varga Judit még igazságügyminiszterként ellentartott ennek a kegyelmi kérvénynek, nem javasolta azt, vagy ő maga is hozzájárult ahhoz, és támogatta ezt a kegyelmi kérvényt? Egyrészt nem tudom, mert nem éltünk együtt, meg ha együtt éltünk volna, se hiszem, hogy nekem erről tudnom kéne, de hogy érted, hogy ellentartotta? Tehát ő javasolta, vagy sem ezt a kegyelmi kérvényt? Amikor felküldte a Sándor palotába? Én egy úgy tudom, hogy nem. Tehát, hogy ugye kétféle van, automatikusan kötelező továbbítani a bíróságról beérkezett dokumentumot, és arra ráteheti a miniszter, hogy ezt támogatja. Ha nem teszi rá, akkor azt jelenti, hogy nem támogatja. Én úgy tudom több forrásból, hogy nem támogatta. Nem beszéltél erről a volt feleségeddel? Nem. Ha pedig nem támogatta, akkor miért viseli ennek bármilyen típusú felelősségét? Hát azért, mert amikor visszajött, akkor aláírta. Miért írta akkor alá? Hát ez egy jó kérdés. Ezt én nem tudom. Erre nyilván egy pár ember tud válaszolni. A feleségeden kívül meg ki? Hát, hogyha volt egyeztetés, akkor azok, akik ezen az egyeztetésen részt vettek, és meggyőzték arról, hogy miért kell ezt mégis aláírni. Ugye ő kitett egy posztot, szerintem az egyértelmű, hogy ő követte azt a 20-valány éve fennálló gyakorlatot, hogy ha az elnök megadja a kegyelmet, akkor azt ő ellenjegyzi. Nyilván ez ugye 98 után 20-valány év, mert 98-ban volt ennek egy ellentétes, amikor ugye nem jegyezte el az igazságügyminiszter ezt a kegyelmi kérvényt. Csak akkor ezt tegyük tisztában, mert ez tényleg egy fontos kérdés, amivel nem volt eddig tisztán látási lehetőségünk az elmúlt napokban. Tehát azt mondod, hogy a te tudomásod szerint nem támogatta az eredeti kérvényt, de amikor a köztársasági elnöki hivataltól visszajött, akkor nem tartott ellen neki. Hát nem tudom, hogy ellentartotta, de ott van a miniszteri aláírás, mert csak úgy lehetett. Hát akkor ez azt jelenti, hogy a bírósági iratban, de ezt nem nekem kell kimondani, ez teljesen evidens és egyértelmű, mert ott van a bírósági iratban. Szerintem ott csúszott el ez az egész dolog, és bármilyen egyeztetés is volt, vagy nem volt, hogy azt hitték azok, akik ezt kérték, ezt a kegyelmi kérvényt, vagy előterjesztették, vagy lobbiztak érte, ha lobbiztak, nem tudom, hogy ez nem kerül nyilvánosságra. De ugye ezt elfelejtették, hogy ez egy folyamatban lévő büntetőügy volt, és még felkerült harmadfokon a kúriára, és hogyha egy folyamatban lévő ügybe ad kegyelmet a köztársasági elnök, akkor bele kell foglalni az ítéletbe a kúriának, és a kúriai ítéletek sajnos, vagy szerencsére anonimizált formában felkerülnek a kúria honlapjára. És ott valaki ezt megtalálta. Igen. Ha ezt nem találja meg valaki, akkor ebből soha nem lesz ügy, és soha nem derül ki. És valószínűleg akik ebben ügyködtek, ha ügyködtek, akkor ebben bíztak. De azt mondod, hogy ez kifejezetten belső szivárogtatás lehet? Nem, egyáltalán nem. Ez lehet egy teljes véletlen, fogalmam sincs, hogy a 444 onnan találta meg, vagy kiszólt neki, lehet, hogy... Kaufmann Balázs, csak azért mondom, mert ő írta meg a cikket, ennél az asztalnál, amikor erről beszélt a Szombatoni Nap folyamán, azt mondta, hogy olvasói levél. Simán lehet, hogy valaki tényleg egy joghallgató, aki nézte a kúriai döntéseket, és feltűnt neki, hogy ez egy ismert ügy, még anonimizálva is, és akkor nyilván ezt megküldte. Nem hiszem, hogy ez egy szivárogtatás lenne, nem is kell hozzá. Nagyon nehéz elképzelni, hogy ki lehetett Varga Juditnál nagyobb autoritás, aki rá kényszeríthette őt, ha ő saját akaratában nem akart mondtam, de én ezt nem mondtam. Tehát ezek feltételezések, és nem is akarok erről beszélni, mert tényleg... Ez egy fontos elem. De nem tudok róla, nem tudok róla, és valószínűleg ha tudnék, se szabadna beszélnem róla, de nem tudok róla, tehát én nem akarok helyette beszélni. Ő vállalta a politikai felelősséget, szerintem nagyon kevés ilyen volt a magyar politika történetben mostanában, az elnökkel együtt, és innentől fogva ez egy lezárt dolog. Te mindkettőjüket áldozatnak látod? Én nem látok senkit áldozatnak, én nem bicskai gyerekeket látom áldozatnak. Én azt gondolom, hogy nyilván egy ígéretes politikai karrier tört ketté a köztársasági elnöknél, és én ezt nagyon személyesen sajnálom, mert egy rettentő tehetséges és nagyon sokat tett az országért, és szerintem egy jó köztársasági elnök volt. Nyilván ez egy olyan hiba, amit nagyon nehéz kezelni, nem is tudom, hogy lehetett volna tényleg jól kezelni másképpen. Én megpróbáltam volna a Sándor palota helyében, tehát biztos, hogy kiadtam volna egy kommunikét, biztos, hogy nyilatkoztam volna az első pillanatban, de hát nem vagyunk egyformák. Kinek az ötlete volt K. Endre mentesítése, és miért? Ezt tőlem kérdezed? Mit tudsz erről a kérdésről? Semmit. Semmi információ nem jutott el hozzád erről? Semmi. Olvastam a Telexon a cikket, ami most megjelent, amikor te. Igen. Pont miatt beültünk, azt mondom, akkor jött ki. Fogalmam sincs. Hát nyilván, amit az elején is mondtam, de ez megint nem biztos, hogy lehet, hogy csak az én gondolatom, hogy egy ilyen ügyben magától nem ad senki kegyelmet. Főleg nem egy olyan politikai környezetben, amikor erre épül a teljes kormányzati kommunikáció, vagy Tehát fideszes felsővezetésnek tudnia kellett arról, hogy ez a kegyelmi kérvény... Hát ha nem tudott, akkor az biztos, hogy hiba. De akkor is valakinek közben kellett járnia, mert azt gondolom, hogy a szakemberek terjesztik elő az elnöki hivatalba és az igazságügyminisztériumba, és ott ráírják, hogy milyen bűncselekményről van szó, mik a kockázatok, emberi, szakmai, jogi, egyéb, politikai,
és nyilván ez rá volt írva, tehát ha ennek ellenére megadták, akkor valószínűleg valaki volt. Hogy ezt utána miért vállalta fel egy elnök, vagy ez fogalmam sincs. De ez csak feltételezés, szerintem is sose fogunk ebbe tisztán látni, most már, mert ez egy lezárt történet. Senkinek nem érdekel, hogy ez kinyíljon. Azt se tudod, hogy ki adta be akkor a kegyelmi kérvényt, tehát ezzel kapcsolatban nincsen semmilyen típus. Szerintem azt megírta a sajtó, hogy ki adta be a kegyelmi kérvényt, tehát azt gondolom, azt ki lehet kutatni. De akkor ezzel kapcsolatban nem akarod megnevezni azért? Ne, én nem tudom, fogalmam sincs. Hát mondom, hogy nem folytam bele ilyen ügyekben, meg ha folytam, akkor sem nem tartanám számon. Azt sem tudom, hogy a Budaház ügybe kiadta be a kegyelmet, de szerintem nincs is jelentőség, hogy kiadta be. Az a kérdés, hogy miért adják meg miért nem adják meg. A te tudomásod szerint a köztársasági elnöki hivatalban bárki tiltakozott a kegyelem megadására? Nem tudom. Nincs erről tudás. Nem tudom. És úgy utaltál a köztársasági elnöki hivatalra, ami egyébként papíron mindenképpen egy független intézménynek tűnik, ami kommunikációban egyértelműen egyeztet, sőt függ a Rogáni minisztériumtól. Hát szerintem ez teljesen evidens, hogy egy ilyen fontosságú ügyben, amikor mondjuk a köztársasági elnök lemondása is felmerülhet, egyeztetnek. De szerintem ezt ők kommunikálták is. Az más, hogy egyeztetnek, vagy pedig azt mondod, hogy konkrétan kapnak javaslatokat. Nem, azt nem mondtam, azt, hogy javaslatokat kapnak, és hogyha ez a javaslat esetleg, hogy maradjatok csöndbe, akkor csöndbe maradnak. Hát azért ez egy sokkal nagyobb gépezet, nem tudom, hogy hányan dolgoznak az elnöki hivatalban a kommunikáción, de gondolom páran. Azért nyilván egy nagyobb gépezet ennél. És tanácsot kapnak. Én nyilván nem lehet megtiltani egy elnöknek, hogy nyilatkozzon, vagy hogy nyilatkozzon. De ez egy lezárt ügy szerintem erről. Szerintem ilyen nem nagyon volt a magyar politika történetben, hogy volt már persze lemondás, de hogy egyszerre ennyien és így, ilyen még nem volt. Milyen volt a viszony Novák Katalin és Varga Judit között? Ugye a sajtó sokszor cikkezett arról, hogy kvázi riválisokat látnak egymásban. Ez megfelel a valóságnak, vagy ez is inkább annak a típusú sejtetős propagandának a része, amire utaltál az előbb, hogy megpróbálta ezt láttatni az ő személyükkel kapcsolatban? Hát én a Varga Judit oldalától mondani, egy jó viszony volt, és ő nem látott versenytársat sem Novák Katalinba, sem másba. Tehát azt, hogy másik oldalról mi volt, azt nem tudom. Szerintem egyébként jó személyes viszonyban vannak. Tehát nem volt egyértelmű rivalizálás, már csak az amiatt sem, mert hogy azért te is úgy utaltál rájuk, hogy a között a 4 személy között megtalálhatóak, akik esetlegesen várományosai lehetnének egy miniszterelnöki posztnak. Emiatt sem volt közöttük sem politikai, sem egyéb típusú vetélkedés? Judit oldaláról biztos, hogy nem. Másikat meg nem tudom. Tapasztaltál Novák Katalin oldaláról bármilyen ilyen típusú vetélkedést? Nem, én igazából nem tapasztaltam, de ezt nem is nekem kellett tapasztalnom, hogyha volt ilyen. Nyilván azért nem mindig olyan a viszony kormányzati szereplők között, mint ezt kifele gondolják, és hogy nem mindig baráti, de hát ugye erre vannak utalójelek, de ez nem is, ez egy normális, ez egy munkahely. Egy cégben sem minden vezető ért egymással egyet, és szerintem ez így van jól. Ezek nagyrészt szakmai viták, nyilván vannak emberi oldala is. Tehát nyilván vannak frakciók, de hát ezt tudjuk. Ugye az életrajzodat olvasgatva föltűnik az, hogy már egyszer próbáltál egy hátralépést tenni a NER-től, erre most utaltál is a beszélgetésünk elején, amikor 2 éve otthagytad a Diákhitel Központ vezérigazgatói posztját. Ugyanakkor pár hónappal később egy olyan cégigazgatóságába ültél be, ami bár állami, de kicsit kilóg a NER-ből, ez ugye a Magyar Közút, ami azokat az utakat gondozza, amelyek kimaradtak a Mészáros-féle Stráda koncesszióból. Ez már egy tudatos távolságtartás volt, miért pont ott kötöttél ki, miért oda vezetett az utad? Nekem nem ez volt a munkahelyem, ez egy igazgatósági tagság, ez havonta 2 ülést, vagy amennyit éppen jelent. Nekem emellett volt és privát munkahelyem. Én ki akartam lépni, meg voltam magam oka. Bár azt gondolom, hogy ha már beszélgettünk korábban arról, hogy mik történtek a diákhitelnél, ezt nem kell nagyon ragoznom, hogy miért akartam én onnan eljönni. Nagyon szerettem egyébként ott dolgozni, és azt gondolom, hogy egy sikeres időszak volt a diákhitelnél, de én onnan ki szerettem volna lépni. Volt más oka is egyébként, és az is olyan volt, ami valamennyire köthető volt Rogán Antalhoz. Tehát azért van egy nagy 100-200 milliárdos állami kommunikációs tender, amit minden évben kiírnak, és mindig megnyeri egy cég, és akkor az összes állami cégnek ezzel az egy céggel kell szerződnie. Kvázi közbeszerzés, csak egy nagy közbeszerzés van, és minden cég ugye ezzel szerződik. És a Diákhitel is ezzel szerződött, és hát egyrészt nem voltunk megelégedve a minőségével, másrészt a piaci ár sokszorosát gondoltam én. De azt gondoltam, hogy az, amit ők számláznak nekünk, vagy árajátot adnak, az a piaci ár sokszorosa, és én több körben megtagadtam ennek az aláírását, a megrendelések aláírását, a kifizetéseket.
És hát akkor jelezték, hogy ezt nem kéne. És akkor egy idő után azt mondtam, hogy akkor ennyi elég. Tehát én ezt nem tudtam vállalni a kollégáim előtt, hogy sokszorosan túlárazott, minőségében egyébként nem annyira erős kommunikációs anyagot rendelünk. Ez a Balázs Gyula féle cég, amire most utalsz? Azt hiszem van köze hozzá, igen. És hát nyilván mi csak egy kis szereplők voltunk, mint Diákhitel, nekünk egy pár 200 milliós, 250 milliós kommunikációs keretünk volt, de hát azért vannak nagyobbak, Szerencsejáték Zrt. Sok milliárd forint, meg vannak nagy állami cégek. Mekkora volt a túlárazottság? Hogyha a nagyságrendet Hát ez nem mindig egyforma. Hát én a kollégáimra tudtam támaszkodni, és ők azt mondták, hogy voltam amikor 3-szoros, voltam amikor 6-szoros. Volt olyan, hogy 6-szoros volt a túlárazottság? Hát ők megnézték a piaci árakat, és azt mondták, hogy igen, magas. És hát ugye ez ráadásul rossz minőségű is volt. De ők meg alátámasztották ezt, hogy ez azért, mert ez ilyen, meg olyan, tehát nyilván szakmailag ebben nehéz volt belekötni, de én jó érzéssel ezeket nem tudtam aláírni egy idő után, és akkor azt mondtam, hogy én ebből kilépek. Nem akartak elengedni a választások előtt, de aztán erősködtem, és akkor eljöttem. Ugye azért az elmúlt években mégiscsak számos olyan pozícióba kerültél, ahol általában azért lojális, megbízható embereket szoktak ültetni, mindenféle felügyelőbizottsági, igazgatósági tagságok, közeli szervezetekben, mindenféle pozíciók. Most nem akarok ezekbe részletesen belemenni, csak az érdekelne, hogyha egyébként meg volt már egy ilyen történetet, hogy például mondjuk egy ilyen szerződés együttes nem voltál hajlandó szignálni, és emiatt is távoztál az előző helyedről, akkor miért szavaztak bizalmat neked további pozíciókba? Hát mert esetleg nem oda tartozott, nem ahhoz tartozott, akihez ez tartozik. De ezt nem tőlem kell megkérdezni, hogy miért. Hát azért valamilyen szinten azt gondolom, hogy az önéletrajzom magáért beszél, nem csak én vagyok ezekben a cégekben, vannak innen-onnan, vannak ilyen szakterületre érkező emberek, olyan szakterületre érkező emberek. Én mindenhol igyekeztem normális munkát végezni, szakmai munkát végezni. Azt gondolom, hogy azon kevesek közé tartoztam, akik sokszor szavaztak, sokszor tartózkodtak, vagy nemmel szavaztak ezeken az üléseken, ha úgy gondolták, hogy a szerződések nincsenek rendben, vagy egyébként valamilyen beszerzés nincs rendben, vagy az irányok nincsenek rendben. Nem sok ilyet láttam magamon kívül, aki állami cégekben nemmel szavazott volna, vagy tartózkodott volna. Én igyekeztem. Jól sejtem, hogy Lázár János adott valami fajta védelmet ezekben a helyzetekben. Ugye ő volt akkor, aki a Magyar Közút és a Volánbusznak a felügyeletét is ellátta, vagy hát igazából alá tartoztak ezek a területek. Nekem Lázár János semmilyen védelmet nem adott, nem tudom, mire gondolsz, hogy milyen védelmet, hogy nem szavazhatok, vagy hogy tartózkodhatok? Nem, hát ugye azt mondtad, ugye, hogy olyan helyekre próbáltál elmenni, ahol nem ért el az érdekkör. Nem, olyan helyekre mentem, ahol fölkértek. Tehát nem ezek Lázár János irányából érkeztek, ha jól... Nem, csak a Lázár János irányából voltak. Hát én az MBH bank, a Mészáros-féle bank, annak az állami felügyelőbizottsági tagja voltam, ott a Nagy Márton-féle minisztérium kért föl engem arra, hogy legyek az egyik a sok felügyelőbizottsági tag közül. De mondhatnék egy olyat, hogy voltam a High Ventures tőkebefektetési ZRT-nek is egy befektetési tanácsadója, és ott az is a Nagy Márton-féle minisztérium alá tartozik. Ezek nem voltak mindig egy időben, csak mondom, hogy tehát nem volt egyszerre hatállásom, hogy mielőtt ezzel támadnának, de ezek különböző területek voltak. Ugye a tegnapi posztodban nagyon egyértelműen Tóniról, Ádámról és Barbaráról beszéltél, ami megfogalmazás ugye Sadül Györgytől híresült el a magyar nyilvánosságban, amikor is ugye a 444-en közzétett nyomozati iratok szerint így fogalmazott arról, hogy kik azok, akikhez hozzákerülhetnek, vagy kik azok, akinek érintettségük van ebben az egész történetben. Ugye a magyar ügyészségnek nem sikerült beazonosítania, hogy ki ez a 3 személy. Jól sejtem, hogy akkor te meg tudtad oldani azt, amit a magyar ügyészség nem tudott megtenni. Lehet. De szerintem erről nem érdemes úgy beszélni. Én nem véletlenül írtam, amit írtam. De szerintem az elejénről beszéltem is, hogy elsősorban a felháborodásom miatt írtam így, hogy ezek a háttéremberek, akiknek vagy van baj a fülük mögött, vagy nincs, azok vígan el vannak, miközben mások. Ha ez egy dilemma lenne benned, hogy van-e vaj a fülük mögött, vagy nincs, akkor felteszem, nem fogalmazol így. Hát engem például Ádám hívott föl, amikor nem írtam alá a Diákhitelnél a szerződést. Úgyhogy rá azért is haragudhatnék idézőjelben. Tehát Rogán Antal kabinetfőnöke hívott föl? Igen. Addig eszkalálódott a dolog. Próbáltam a tulajdonosi joggyakornónál ellenállni a Magyar Fejlesztési Banknál, hogy én ezt nem írom alá, ezt fölhívtak onnan, és utána már később a kabinetfőnök hívott föl. Hogy jobban teszem, ha aláírom. Mert különben mi történik? Hát nem tudom, mi történik. Leváltanak. Aztán eljöttem magam. Más típusú következménnyel fenyegetett meg, vagy helyzet kilátásban? Nem.
nem fenyegetés, volt egy baráti tanács. Hogy ő aláírná a helyembe. Ugye a Sadül ügyirataiban Tóni Ádám és Barbara történetesen egy 35 éves, nagy volumenű üzletről is beszélnek, amit a magyar nyilvánosság nem tudott máshogy beazonosítani, hogy ez nem lehetett nagyon más, mint az autópálya koncesszió. Te ugye magyar közutasként, ex-közutasként tudhattad, hogy így volt-e ez. Milyen szerepet szánt ebben Ádám Sadüléknak? Ki kell, hogy ábrándítsalak, fogalmam sincsen. Először is, amikor oda kerültem a Magyar Közúthoz, akkor ez egy lezárt tranzakció volt, az autópálya koncesszióknak a kiírása, átadása. Úgyhogy erről nem tudok semmit. De felhívnám a figyelmedet, hogy abban maradtunk, hogy maximum 40 percig beszélünk, és most már ez a helyzet, hogyha az online túlságosan érdekes meglátásokkal és mindenféle információkkal rendelkezik. Lassan le fogjuk zárni, de azért még néhány kérdést muszáj föltennem. Miért pont ennek a három embernek a nevét dobtad be, akiknek egyébként különösebben nem úgy tűnt, hogy lenne bármilyen közük a pedofil botrányhoz? Nem is hiszem, hogy lenne, nem. Tehát ez egy félreértelmezés volt, és elnézést, hogyha ez félreérthető volt ez a poszt, nem tudok ki erről, hogy bármi közük lennének a kegyelmi ügyhöz. Egyszerűen eszembe jutott nekem így, hogy Rogán Antallal, hogy ez a három név így együtt jön belém, mi volt, túl sokat olvastam újságot, biztos. És akkor még egy az expozícióddal kapcsolatban, ugye írtad azt, hogy a hatalomgyár egyetlen célja az irdatlan mértékű vagyonszerzés, és hát erre az állami bankok egyik tisztviselőjeként bizonyosan volt valamennyi rálátásod. Ez nem akarod, hogy banktitokról beszéljek, remélem. Nem, de felteszem, hogy esetleg vannak olyan értesüléseid, amiket ha adott esetben morális vagy jogi természetű problémákat vetnek föl, akkor esetleg megoszthatsz a nyilvánossággal. De én a Magyar Bank Holdingnál dolgoztam, ami egy tőzsdei cég, tehát amiben van állami tulajdon és tulajdonrész. Igen. Tehát ott nem tudom, hogy milyen problémákat kellene fölvetnem, ez nem állami bank. Vagy nem, de felteszem, hogy ha esetleg van erről értesülésed, akkor esetleg azt meg tudod osztani velünk. Tapasztaltál-e bármilyen típusú visszásságot, vagy olyan hatalmi összefonódást, ami a te ízléseddel akkor sem volt összeegyeztethető? Nem, mert akkor eljöttem volna, én a Bank Holdingnál semmiért nem láttam, és ha láttam volna, sem mondhatnám el itt, hanem akkor a felügyelőbizottságba kellett volna elmondanom, de nem láttam ilyet. Mi volt a célod ezzel az egészet? Tehát mit remélsz attól, hogy most kiálltál a nyilvánosság el és vállaltad ezt az interjút is? Azért láttunk már ilyen szereplőket a NER-ből kiválni. Egyik sem tűnik úgy, hogy képes lett volna kívülről alakítani azokat a viszonyokat, amelyeket kárhoztatott. Mi a reményed? Ez egy jó kérdés. Nincsenek reményeim. Én azt gondolom, hogy ezt komolyan gondoltam, hogy a legnagyobb ellensége a magyar közéletnek és a magyar embereknek az apátia. Én ezt érzem. És a jobb oldalon, a saját közegemben is azt érzem, hogy hát tudjuk, hogy problémák vannak, tudjuk, hogy ez nem szép, tudjuk, hogy ennek nem így kéne működnie, tudjuk, hogy nem veszi be a gyomrunk, de hát végül is van egy jó miniszterelnökünk, és végül is jó irányba megy az ország, úgyhogy hagyjuk ezt, és ne beszéljünk ezekről a dolgokról. És amikor azt érzed, hogy már a fél ország pár családnak a kezébe van, akkor azt gondolom, hogy hova akarsz még hátrálni, vagy hova lehet még hátrálni. Tehát egy normális dolog az, teljesen mindegy, hogy milyen politikai oldal van, vagy hogy én szimpatizálok ezzel az oldalra, vagy családilag ide vagyok-e bekötve. Teljesen mindegy, hogy demokrácia van, vagy jogállam. Nem szeretem ezeket a szavakat, mert teljesen feleslegesek. Teljesen feleslegesek? Igen, mert erről beszélünk, és a lényegről nem beszélünk. Ami mi a lényeg? Az, hogy az kialakulhat normálisan egy országban, hogy mondjuk pár családé az ország fele. Szerintem nem. És teljesen mindegy, hogy jogállam van-e, vagy hogy bíróságok függetlenek-e azok egyébként, vagy hogy az ügyészség végzi a dolgát, tételezzük, hogy végzi, hogy az rendőrség végzi, tételezzük föl. Nem ez a lényeg. A végeredmény a lényeg. Nekem volt szerencsém Tiborcs Istvánnal 4 szem közt többször reggelizni. Tehát szerintem az a lényeg, ami ezekben a körökben folyik. De mi folyik ezekben a körökben? Erről nagyon kevés információ. Hát szerintem minden információ nyilvánosság előtt van, nem tudom, utajára most jelent meg a valamelyik, talán a Hangba, vagy nem tudom hol, vagy a Válaszba, tételesen fel van sorolva az az irdatlan tulajdonlista, ami egy emberhez vagy egy körhöz köthető. És hogyha megyek Budapesten, és megkérdezi az egyik gyerekem az autóból, hogy ez a szálloda kié, akkor megmondom, hogy kié, majd elmegyek a következő szálloda előtt, megkérdezik, kié, mondtam, hogy ne kérdezz meg a harmadiknál is, mert ugyanazé. És ezek csak szállodák. Ez nekem nem a balkáni irodaházak, ezek nem az alapkezelők, ezek nem a bank, nem a Waberers, nem a nem tudom milyen cég. Szerintem ez nincs rendben. És mondom ezt
tőzsgyökeres, meggyőződéses, jobboldali, konzervatív emberként. Teljesen világos, de mit remélsz, tehát mit tudsz te ezen most változtatni? Vannak-e például szövetségeseid a Fideszen belül, akik most majd csatlakoznak hozzád? Ha lennének, sem mondanám el, de vannak egyáltalán? Nincsenek. De teljesen egyedül állsz most szembe a rendszerrel, és mondod azt, hogy elfogadhatatlan a működése, amiben azért jó 2 évtizeden keresztül te magad is részt vettél. Nem vettem részt 2 évtizeden keresztül. 2018-ig kormánytisztviselő voltam néha, voltam ügyvéd, voltam bírósági fogalmazó. A kormányzat működjön. De aki szereti, az a pár millió Fidesz szavazó, az részt vesz ebben a rendszerben. Te a szavazatodnál egy picivel többet tettél azért, hogy ez a rendszer létrejön és működjön. 2018-ig én semmit, én egy civil voltam kormánytisztviselő, dolgoztam a privát szférában, semmit nem tettem. És nem is tehettem. Természetesen 2006-ban tüntettünk, bejelentettünk, de akkor a Fidesz ellenzékben volt. És ez a 2010 után a külügyminisztériumban, az uniós elnökség idején voltál, szakdiplomata. Kormánytisztviselő voltam, mint sok más ezer ember. És sok más ellenzéki társammal és kollégámmal. Ezt nem látok ebbe kivetni valót, és nem alakítottam a rendszert, és nem voltam. Nem a te egyéni morális felelősségedre, akkor most feltétlenül kijelzni. De rákérdezhetsz, de... Sok ezer ilyen ember kell ahhoz, hogy egy ilyen rendszer működjön, és lehet, hogy egyesével egyiküknek sincsen kizárólagos felelőssége, de hát azért nehéz lenne azt mondani. De milyen rendszer? Hogy is mondjam, tehát amit most elmondtam, azzal mikor szembesültünk, hogy bizonyos üzleti kör, most én egy emberről beszéltem. Tiborcs Istvánról? Hát mondjuk legkésőbb az Elios ügynél például, az 2014-15. Az egy peanuts volt. Tehát az, hogy ott mi volt, és egyébként... Lehet, hogy neked az, de a magyar közvéleménynek azért nagyon nem. Már úgy értem, hogy a mostaniakhoz képest, tehát, és most nem ügyek vannak, mert nem mondhatjuk, hogy ezek szabálytalanak. Egyik ügyre sem mondhatom, hogy szabálytalan. Csak nekem nem tetszik, és nem tartom egészségesnek. Teljesen mindegy, hogy egyébként ez jogszerű, vagy nem jogszerű, vagy élte befolyásával, vagy kedveztek neki azért, mert olyan családból származik. Én azt gondolom, hogy pár éve még az a kijelentés volt, hogy élesen elválasztják ugye az államot és a családügyeket, és ez most elmosódni látszik. És ez 2022 óta nekem nyilván voltak lépések, és ezt leírtam a posztomban is, hogy szép lassan ezért ez kikristályosodott. De ha te hiszel valamiben, és azt látod, hogy egyébként egy csomó helyen jó irányba mennek a dolgok, akkor nem az a feladatod, hogy felborítsd az asztalt, mint mondjuk most én. De hát pont ezt mondod, hogy nem azt látod, hogy jó irányba mennek a dolgok, hanem de pont sokszor, látod, sok mindenben jó irányba mentek a dolgok. Mögött olyan hatalmi és pénzügyi koncentráció jön létre. Igen, 2-3 éve kezdtem belelátni ebbe, és egyre inkább... 2-3 éve kezdted el meglátni. Hát akkor kerültem be ebbe a körbe. Bármilyen meglepő, és én nem ültem Tiborcs Istvánnal 3 vagy 4 évvel ezelőtt egy asztalnál. És amikor oda kerültél, akkor miről volt szó? Egy cégvásárlásról. Meg akarta venni az egyik céget, ami az egy mi cégünkhöz tartozott. Teljesen, aztán nem is lett belőle semmi. Csak ezt azért mondtam, hogy nem mozogtam ilyen körökben, és nem kaptam olyan információkat, mint amiket most lehet már látni, amikor egy hosszú lista van. És lehet, hogy egy baromi tehetséges ember, tételezzük föl, egyébként valószínűleg az is, mint ahogy más gazdasági szereplők is. De szerintem az nem egészséges, és megmagyarázhatatlan nekem, hogy a miniszterelnök családjában ilyen dolgok történnek. Ennyi. Mondom ezt úgy, hogy jó viszonyban voltunk, miniszterelnököt én becsülöm, leültünk. Leültél vele beszélni? Hát nem 4 szem közt, de ha bárki leülne vele, rögtön meggyőzné mindenről, mert a magyar politikai életben nincs ilyen felkészültségű, és ilyen gondolkodású, és ilyen olvasott, és ilyen nem tudom milyen ember, tehát... De akkor miért, hogy ugye van ez az olvasat, hogy Orbánt megvezeti a saját köre, ő valójában a jó vezető, aki próbálkozik valamilyen módon küzdeni az ország érdekéért, de egyszerűen nincsen ideje az összes figurával tartani a kapcsolatot. Azért nyilván gyengíti ezt a típusú olvasatot az, hogy hát mégiscsak a saját veje az, akire most az előbb utaltál, tehát azért valószínűleg legalább a család viszonyaira rá kell, hogy lásson. Szóval szerinted akkor, ha nem a jó meggyőződés, akkor mi hajtja Orbán Viktort, hogy így működtesse az országot? Egyszer egy fideszes barátom azt mondta, hogy vannak nagy emberek nagy hibákkal. Biztos, hogy neki is vannak hibái. Tehát nyilván, tehát ezeket szerintem nehéz megmagyarázni, és nagyon érdekes, mert talán 2015-16-ig, ha én szerettem követni az országgyűlési közvetítéseket, és talán nem került elő a veje soha. És volt egy ilyen gentleman's agreement a képviselők között, hogy egymás családját nem kezdjük el interpellálni, és akkor került be először a köztudatba, és akkor egy hatalmas felháborodás volt. De most már ez eltűnt. Tehát most már át lehet írni mindent a saját nevére mindenkinek. Engem ez zavar főleg, hogy ez az apátia van ebben az országban, hogy ezt meg lehet csinálni. Hogy akarod ezt megváltoztatni?
én nem fogom tudni egyedül megváltoztatni. Én azt gondolom, hogy az embereknek először el kell hinniük azt, hogy ez nem normális, a jobb oldalon is el kell hinniük. Én azt gondolom, hogy a jobb oldalnak lenne a leginkább érdeke, hogy kikényszerítse ezekben a dolgokban a változást. És tudom, hogy te nem akarsz az ellenzékről beszélni, de ha egy mondatot szabad mondanom, ahhoz, hogy te egy jó teniszmeccset játsszál, ahhoz 2 jó játékosra van szükség. A legnagyobb probléma jelenleg az, hogy Magyarországon nincs egy működő, potenciális, kormányképes, tényleges versenytársként működő ellenzék. Ha lenne, akkor ez a kormány nem így működne. Akkor nem követne el ilyen hibákat, vagy ilyen bűnöket idézőjelbe. Tervezel fellépni a politikai porondra? Ez szerintem még viccnek is rossz, tehát nem gondolom, hogy nekem erre bármilyen lehetőségem vagy. De akkor milyen más eszközöd van? Tehát vagy az lehetséges, hogy politikai ellenajánlatot képviselsz, és valamilyen módon megpróbálod meggyőzni a társadalom többségét, hogy inkább egy általános... Kaptam egy pár száz üzenetet ez alatt az egy nap alatt. Gondolom. És nyilván sok ilyen volt benne, de én... Ha nem ez, akkor mi más a lehetséges eszköz? A nyilvánosság, azt, hogy kényszerítse ki a nyilvánosság, kényszerítse ki az ellenzékben és a saját szavazótábora, hogy ne így működjön. Hát ha ki az utcára, valaki azt nem látja át, hogy amíg Gyurcsány Ferenc ott van, addig Orbán Viktor is ott lesz. Ha valaki ezt nem látja át ellenzéki szavazóként, akkor én kérek elnézést. Tehát ebben a választási struktúrában, ebben a környezetben, hogyha van egy 20%-os ellenzéki párt, aki ellen aki egyébként joggal van fenntartása az ország másik 80%-a, függetlenül, hogy ott ellenzéki vagy kormánypárti, akkor hogy akar az ellenzék választást nyerni? És ugyanez a kormánypártra is igaz, hogy nem igaz, hogy nem tudjuk azt mi kikényszeríteni, hogy ne Rogán Antalok legyenek a kormányzat középpontjában. Nem igaz, hogy nem tudjuk mi azt elhinni a jobb oldalon, hogy tud működni ez a polgári, konzervatív kormány, és elnézést kérek Rogán Antaltól, mindig az ő nevét mondom, mert nem csak róla van szó, hanem egy pár szereplőről. De ki? Habony Árpád? Jó, hogy mondott Habony Árpádot, és aztán most már tényleg lassan zárjuk le a lehet, mert ugye például most castingolják a köztársaság elnököket, és felmerült egy név, amit én láttam, és eléggé meglepődtem, ez Szalai Borovicki Kristófé, honvédelmi miniszter. És nem akarom bántani, jóba vagyok vele személyesen, voltam vele személyesen. De hát ő Habony Árpádhoz köthető. Habony Árpád Rogán Antalhoz köthető. Tehát ha ő kerül a köztársaság elnöki székben, akkor Rogán Antalnak az embere kerül a köztársaság elnöki székbe. És akkor megint elkezd bennem a kis ördög pörögni, hogy akkor miért is történt ez, ami történt. De Péter, te most valójában azt mondod, hogy mintha azért is álltál volna ki nyilvánosság elő, hogy megvéd a miniszterelnököt a saját döntésétől, miszerint, hogy lássa meg végül Rogán Antal személyében kígyót, melenget a keblén? Én azt gondolom, hogy Rogán Antalnak mennie kell. Nem tudok a kérdésedre válaszolni, nyilván nem én vagyok a miniszterelnök tanácsadója, de el kell hinnünk azt, hogy ennélkül is működik. Ugye mindig azt a választ kaptam, hogy de hát így nyertünk 2/3. Gyürk András a kampányfőnök és Rogán Antal a kommunikációvezetője. Igen, választásra egyre több szavazatot gátolt le ez a gépezet. Miért kell nekünk 2/3? Én nagyon sok olyan fideszes vezető politikus tudok, aki azt akarta, hogy ne legyen 2/3. Hogy konkrétan azért küzdöttek 22-ben? Nem küzdöttek, arra számítottak, azt szerették volna, hogy ne legyen 2/3. Mert akkor nem lehet mindent megcsinálni. Tehát rosszat tett a Fidesznek? Hát a sokadik 2/3 biztos, hogy nem tett jót. Tehát, hogyha legalább az alkotmánybírókba kell egyeztetned a megválasztásokor, legalább a legfőbb ügyész megválasztásakor egyeztetned kell, legalább a köztársaság elnöknél el kell játszanod a játékot, hogy ezt egyeztetsz. Ez biztos, hogy nem tesz jót, hogy 4-szer 2/3 nyersz. Nem mondom, hogy nem örültünk, mint fideszes szavazó vagy benfentes, de biztos, hogy hosszú távon nem tesz jót, hogyha 2/3 nyer. De megint oda lyukadunk ki, hogy van egy olyan ellenzék, ami teljesen alkalmatlan. Ezt mondom, Péter, tehát akkor mi a te változás elméleted? Tehát kiállsz most, elmondod ezeket nyilván, nagyon sok százezren fognak ezzel rezonálni. Mit vársz? Azt gondolom, hogy ez a rendszer nem annyira stabil, mint kívülről tűnik. De váltható választáson? Nehezen. Én azt mondom, hogy kívülről nagyon nehezen váltható le. Én sokáig és mostanában azt gondolom, hogy belülről lesz itt változás, és majd egyszer, amikor a miniszterelnök már nyugdíjba megy, nem tudom mikor, akkor majd elindul egy belső átalakulás a Fideszbe. Nem hiszem, hogy az egységes tömbként feltartható ez a Fidesz úgy, ahogy most van, tehát hogyha kilép a miniszterelnök ebből a struktúrából, de ugye ezt nem tudjuk, mikor lesz. Addig kívülről ebben a struktúrában ilyen hatalmi centralizációval, ilyen kommunikációval, ilyen szolgálatokkal ezt nagyon nehéz kívülről leváltani. De az biztos, hogy a jelenlegi struktúrában, a jelenlegi ellenzékkel teljesen lehetetlen. De azt is mondom, hogy azért, ha körbenézünk az országokba, Szlovákia, Lengyelország, nyilván nem ilyen helyzet van, mint Magyarországon, nagyon gyorsan tudnak összedőlni rendszerek.
pillanatok alatt, pár hét alatt, és nem azt mondom, hogy holnap után ez össze fog dőlni. Én nem vagyok se Pesti László, se sem tudom kicsoda, hogy azt mondom, hogy most nekem olyan atombombáim vannak. Hát neki se volt semmije. Azt nem mondom, hogy nekem nincs, de én nem... Ó, tehát te is egy atombomba tulajdonos lennél? De én nem akarok senkit fenyegetni ezzel. Milyen van más? Miért volt? Bármi Eddig volt valami? tarsolyodban, amivel készülsz a nyilvánosság számára? Én szeretnék változást, és szeretném, hogy ez magától megtörténne. Te kész vagy akár azért arra is, hogy komolyabb téteket kitegyél az asztalra, ha ez nem következik be? Én szeretném, hogyha az ország jó irányba menne. Amiért hajlandó vagy áldozatokat vállalni és kockázatokat vinni? Whatever. Van benned félelem? Nincs. Ezek után nem meséltem el mindent, úgyhogy sok minden történt, nincs. Ugye volt már Ha én lennék Rogán Antal, akkor a hajam szálasra görbülne meg, és nagyon vigyáznék Magyar Péterre, hogy ne legyen semmi baja. Ugye utoljára egyébként Simicska Lajos volt az, aki atombombákkal fenyegetett, nyilván teljesen más kalibere volt ő a Nemzeti Együttműködés rendszerének, mint te. De hát ő volt az, aki igazából arra használta a Jobbikot és a 2018-as választást, hogy gyakorlatilag a saját maga kilépését a rendszerből minél magasabb áron tehesse meg, hogy fölsrófolja ennek a költségét. Mit válaszolhatnak a kétkedőknek, akik mondjuk azt hallják, amit mondasz, hogy szeretnék hinni benne, szívesen támogatnám is, de nem arról van csak szó, hogy te most valójában üzensz a kormányzatnak, hogy most fizessétek meg a hallgatásom árát, mert máskülönben nagyon komoly károkat tudok okozni nektek. Szerintem meg akarták fizetni. Úgyhogy nem kértem. Mikor, hogyan? Szerintem ezt hagyjuk. De most mielőtt még ezt a posztot meg... Nem, már jóval korábban. Tehát, a poszt után kaptál a jelzést, hogy most még visszaléphetsz? Nem. Innen nincs visszaút, de nincs visszaút. Nincs visszaút. Hát számomra nincs, de nem is akarok visszamenni, tehát félreértés ne essék, én ezzel leszámoltam. És jóval korábban leszámoltam, csak mondom, nem tehettem ezt meg, és nagyon sokan mondták, és lehet, hogy igazuk van, hogy ezt nem kellett volna nyilvánosan csinálni, hiszen így elveszíti az ember a barátait. Nyilván a volt feleségemnek is ez kellemetlen, nyilván a gyerekeimnek is az lesz egy idő az iskolába, de azt gondoltam, hogy igazából tényleg, amit írtam, nincs hova hátrálni. Én nem tudok jelenleg politikai alternatívát kínálni, azt tudom mondani, hogy nagyon gyorsan lehet az. És pont amikor a legreménytelennek tűnik egyébként egy állapot, akkor tud nagyon gyorsan változni. És most mindenki azt mondja, hogy hát itt most 2026-ban lesznek választások, most van egy EP választás, ez kit érdekel, még igazából nagy jelentősége nincsen, hogy hány mandátumot szerez melyik, bár a Fidesznek van, mert leváltották a köztársasági elnököt, meg az volt igazságügyminisztert, de igazából nagy jelentősége nincs. De szerintem ez nem így működik. Tehát ez egy becsontosodott rendszernek tűnik, de én ott voltam a 2022-es eredményváron, ott voltam a 18-as eredményváron, és nem voltak nyugodt arcok. Tehát azért nem véletlen volt az, hogy közérdekű alapítványokba szervezik az egyetemeket, hogy ment ez az előkészület, hogy mi van, hogyha mégsem nyerünk. És ez azért a magyar választási rendszer azért akármennyire is, hogy is mondjuk, hogy nem kiegyenlített, vagy nehéz benne most már nyerni, szerintem bármi történhet. És ez egy jó példa volt, ez a mostani kegyelmi ügy egyébként, amit nagyon ügyesen kezelt egyébként hatalomtechnikai szempontból a Fidesz szerintem tényleg, hogy azért vannak olyan ügyek, ami még mindig fel tudja zaklatni a magyar embereket, és esetleg képesek ezért utcára menni, vagy akár demonstrálni, vagy akár kiállni. És ilyenek szerintem lesznek. És a legnagyobb ellensége a magyar politikai változásnak az apátia. És erről sajnos az ellenzék tehet bármennyire is, nem kell róluk beszélni, de ha körbenézek, én csak sajnálatot. Felteszem azért, ez a Fidesznek se rossz. És aktívan hát ez az apátia. A Fidesznek nem rossz, de nem a Fidesz feladata, ne haragudj, egy ellenzéket összerakni. Tehát de most a ellenzékben, mint hogyha azért benne lenne az ő keze. Azt én nem tudom, hát nézd, nem tudom, nyilván valamelyik részében benne van, de ez megint ez nem a Fidesz feladata. Van annál nagyobb bűn abban az oldalon, amit magad mögött hagytál, hogy ezekről a dolgokról nyíltan beszélsz, és pont a Partizánban? Nem hiszem. De hát szerintem mindentől már ez mindegy. Hát biztos bűn, mert sokan mások is kértek, hogy beszéljek, és nem tudom, miért téged választottalak. Szerintem teljesen mindegy. Úgyhogy nagyon kényes dolgokról szerintem nem beszéltünk. Úgyhogy remélem, hogy megbocsájtanak. És én tényleg azt tudom mondani, hogy csak a saját példám, amit ki lehet nevetni, meg azt lehet mondani, hogy eddig ebből éltél, meg ugye ez úgyis csak azoknak a kölyke, és csak kifele játszik, hogy nem érdemes félni.
Nem érdemes szerintem, és azért Magyarországon bárki felléphet, hogyha ő a kormány ellen akar demonstrálni, vagy ellenerőt akar mutatni, vagy egy középpártot akar létrehozni. Voltak erre példák, sikeresek, kevésbé sikeresek, volt egy LMP, ami jónak indult, aztán felfalták egymást, volt egy MDF még régen, szóval szerintem vannak ilyenek. Igény biztos, hogy lenne rá. Csak kérdés, hogy vannak-e emberek, akik ebbe beleállnak, energiát fetszölnek, és vannak-e olyan pénzügyi források, akik még erre hajlandóak áldozni. Ez egy jó kérdés, hogy ma Magyarországon van olyan vállalkozói réteg, amelyik nem függ egy bizonyos körtől. De az a sejtésed, hogy azért még létezhet? Hát én azért gondolom, hogy még létezik. Aztán, hogy hány évig, az egy más kérdés. Péter, nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Különösen köszönöm azt, hogy valóban kétszerűen hosszú ideig válaszoltál a kérdéseimre, mint amit eredetileg megállapodtunk, de hát valóban számtalan izgalmas kérdésben adtál fontos válaszokat. Ráadásul azt hallottam ki, és hát elég egyértelműen is fogalmaztál, hogy szeretnéd folytatni még a nyilatkozattételt, úgyhogy ha bármikor máskor is kapható vagy rá, akkor természetesen várunk nagy szeretettel a stúdióba. Köszönöm még egyszer, itt voltál ma este velünk, és mindezt megosztottad a magyar nyilvánossággal. Köszönöm a lehetőséget. Ez volt a beszélgetésem Magyar Péterrel az elmúlt nagyjából másfél órában. Hogyha esetleg menet közben kapcsolódtál volna be, akkor mindenképpen ajánlom, hogy tekerd vissza a beszélgetést a legelejére, és hallgass vissza a legelejétől kezdve, mert számos izgalmas aspektusáról beszélgettünk. Nem csak Novák Katalin ex-köztársasági elnök kegyelmi döntéséről, hanem úgy általában az elmúlt másfél évtized igen súlyos és fontos kérdéseiről, dilemmáiról. Mindenképpen iratkozz fel a csatornára, ha még nem tetted volna meg. Ha van bármilyen kérdésed vagy észrevételed az elhangzottakról, akkor várunk a komment szekcióban. Ha még nem iratkoztál volna fel rá, mindenképpen tedd meg, hogy beköveted a Péntek reggelt, a Partizán hírháttér szolgáltatását, amelyben minden péntek reggel egy videóban, egy podcast beszélgetésben és egy hírlevélben járunk körbe egy adott témát, és te döntöd el, hogy milyen mélységig jutsz el abban a témában. Mi minden információt elé tárunk. Szóval iratkozz fel a Péntek reggelre, nem szeretnél lemaradni a hírháttér szolgáltatásunkról. Illetve már most jelzem, hogy idén is lehet majd rendelkezni a személyi jövedelemadót 1%-áról. Kérlek, hogy ha tavaly így tettél, akkor idén is ad nekünk. Ha pedig tavaly esetleg még nem tettél így, de most kedvet érzel rá, akkor a leírásban található lehetőségen keresztül megtaláld azt, hogy hogyan teheted meg, hogy idén, 2024-ben a Partizán Alapítványnak ad az 1%-od. Munkatársaim nevében köszönöm szépen a megtisztelő figyelmed. Én Gulyás Márton voltam Budapestről, hamarosan találkozunk, addig is ciao.